Üdvözlök mindenkit, hello, sziasztok, csodás péntek délután kívánok mindenkinek. Hello, Szesi, milyen helyzet, mi újság van? Meséljetek hogy telik a pénteki nap? Mi a helyzet? Közben gyors achievementeket írogatok be a trackerbe, mert elfelejtettem, és zavarnak a felkívánató jelek. Úgyhogy ezt így gyors megcsinálom ugye a legelején. Addig írjatok valamit, valami szépet. Közben így ránézegettek a chatre is. A mai nap egyébként a terv nyilván megcsinálni azt az event story questet. Nem tudom milyen hosszú, szerintem 3 óra körülbelül. Utána pedig nem tudom, meglátjuk, hogy mit csinálunk, tehát hogy elkezdünk felfedezni, event minigémezünk, az is benne van. Akkor felfedezhetünk is végül is. De szerintem akkor talán az lesz a menetrendnek, hogy story, minigame és egy kis felfedezés, mert ugye még csak a rendes, ugye holdon mi nem fedeztünk föl, nyilván a sztori közben egy-két chestet kinyitottam, de többet nem, és csomó hátra van még, és inkább, és viszont ami itt van ugye rendesen Notcry-ba, azokat megcsináltam, nem volt sok. Jó, beírtam az achievementeket, nice. Hello, Mackó alsó közben, hello Wallace, mi a helyzet, mi újság van? Mizu van veletek. Jó az, Szesi. Van content. Jó. Content. Mindjárt jön a játék. Hát most indult a stream nemrég. Hello Mórus, hello Vitya, mi a helyzet? Mi újság van? Na. Tessék, itt van. Egyébként van még a címet hátra? Ja igen, itt. Oké, akkor ezt még be kell írnom ezeket. Közben. Ezek kimaradtak. Ez. És ez. Oké. Elvileg megvan mind. Hoppá! Nézzük. Jaj, neked úgy gondolod? Vagy talán hát igen. Figyeld, én is gyors vagyok, de szerintem amit te csinál, hát az jó van. Kicsit azért hosszú a patch. Nyilván én is gyorsan megcsinálom, kell a primogem. De hát igen, 2 nap alatt megcsinálja a contentot, nem lesz valóban. Közben akkor nincs kint. Lépj be újra akkor a játékba, és tedd ki. Hát egyébként Nikonnak kritikát nem igazán kell, atakot kell átenni, meg energiát, úgyhogy igazából nem tudom, az annyira nem számít neki. Attitude és Rayura. Hát Hunter setből egyébként én se kapok olyan jókat, bár az nem farmoltam olyan sokat. De, ja. Én se kaptam jókat.
Igen? Hát ha őt bírod, akkor egyértelmű. Ha őt tetszik jobban, nyilván az, hogy melyik az erősebb, az más kérdés, de nem arra kell menni feltétlenül. Egyébként azt hiszem, elfelejtettem visszarakni ilyen ára a dolgokat. Legalábbis ez biztos. Lotedor, hello, hello. Mit üvöltesz? Mit üvöltesz? Nem tudom, más nem, hogy elfelejtettem esetleg Theaterről. Nem tudom. Talán nem. Semmi fontosabb talán, de mindjárt is nézem akasán mi csúszik szét, tehát jelen annak az meg lehet. De jelen nincs is kint. Akkor jó. Akkor nincs para. Nézzük. Hát, ha frissítette. Közben. Na. Ha. Ja, hogy erre gondoltad, hogy nincs oda retreat. Nice. Hát figyeld, Hoppá. Ez még ráfér egy kis atak. Kell neki a 4000 atak környéket meg kell célozni szerintem, főleg azért a Skyward Atlasszal. Energia azért nem rossz. Egyébként. Ja, hát fetatak itt van, de az jó lett volna, azért lehet cserélni, szerintem, ha úgy van, mert igazából adtak százalékban semmi nem rollolt. Nem rossz egyébként ez a toll, de igazából, szóval Nikolnak 2, vagy jó, mondjuk úgy, hogy 3 hasznos stat van, attack százalék, flat attack és energy. Viszont, mivel ebbe a 3-ra attack százalékot keresünk, ja, itt hiányzik egy attack százalék, aha. Szóval erre a 3-ra attack százalékot keresünk, egyébként, mindenképpen. Ezért szápsitekből attack százalékot csak a tollra és csak a virágra tudunk szerezni. Emiatt én úgy gondolom, hogy a maga, szóval, hogy erre a 2-re keresünk legalább 1-2 attack százalék rollt, hogy közelítsük azt a 4000-et. És energiát meg inkább a másik 3-on érdemes keresni. Nyilván ez nehéz olyan szinten, hogy konkrétan ez az egyetlen lehetőséged, vagy hát igen nehéz szentízni, mert még 1-2, ez a 2 jó fletatak jó rajta, de nem a legjobb szerintem, de nyilván ezekre jöhet a fletatak bónuszba, meg ide is nyilván, ez még azért hasznosítja. De hogy összességében én úgy gondolom, hogy az energiát kell itt keresni, ezeken meg az attack százalék rollt, úgyhogy, meg hát igen, ezt a main shotot, ezt mindenképpen attack százalék. Ez az első dolgod, a többi meg, hát igen, ezeken azt lehet javítani, ezt a 2-t. Szép az energia rajta egyébként tényleg, és nem is ez a rosszabb, hanem a virág, de hogy itt tényleg a rollok, azok attack százalék rollok legyenek inkább. És ha energiát keresel, azokat meg ezeken lehet szerezni, mondjuk 20-20-20, az már 60 lenne, plusz ezen lenne 5-5. Ez lenne az ideális, ja, igazából talán Nikolnak, de igen, hát egyrészt ez nagyot dob, másrészt ezt fel kell húzni ki level 90-re mindenképpen, ezt a 2-t ezt a 2-t meg kell tenni.
Hát figyelj, vagy sisakra keresni kell egy atak vagy gobletre egy setből egy atak százalékosat, és akkor lehet off-piece. Ez így kell az a 4 darabos bónusz nyilván, de kell az atak százalék is, úgyhogy az nem maradhat el, meg level 90-es weapon. Ad neki még bézatákat, ad neki még atak százalékot, ebből még sok jön ki. Hoppá! Big 3, az úgy kell azt egyébként. Na, szóval azért van még itt ezen dolgozni, de jó az irány egyébként. Jó, ez elektrós ebben. Ezt legyőzni a friendship csapattal, ez... Főleg ezzel a friendship csapattal. Ez crazy. Jó, meghalni nem fogok. Két mi az? Shielder meg 2 healer. Szóval meghalni nem fogok szerintem. Megy a izéből, hát... De azért valamennyit bekapott. Lehet, hogy nem Notcry-ba kéne izélni egyébként. Railline-ozni ezzel a csapattal. Aha. Jó volt egyébként. Hát ki túl messze mentem. Faszomat. Csicska játék. Itt megyünk mostadba. Faszapó játék. Hogy állnak itt amúgy a friendshipek? Aha. De itt ez más egy kicsit, ezek még a cuki ellenfelek. Most a ideket nem akarom elnyomni. Contested resineket, meg ezeket, csak a sima resinjeimet. Ez jó lesz. Na.
2 leyline-t le kell nyomni. Na, aha. Mi van? Ja, pont pyro. Mindegy, azért valamennyire tudom damage-elni. Egy ideig, aztán ha... Na, végre. Hát igen, ilyen, amikor friendship csapattal játszunk. Nincsen rendes DPS a csapatban. Na. Most tudom, hogyan állok egyébként friendship-pel. 57. Várjunk. Most nézem, hogy valószínűleg megvan a... Már csak egy hét is C1 lesz, mint finally, nice. GG. T-podban elmegyünk még. Begyűjtjük a Friendship XP-t meg ezeket. Aztán bele kell vágni a sztoriba. Jaj. Jöttek új cuccok. Fasza. Szendrónos, hát jó. Megszerezzük azért. Oké. Na, 54 vis gyűlik. Gyűlik már. Mindent megcsináltam így napi dologra. Elvileg igen. Gyere, bejövünk fontéba, kijövünk T-podból. Na, igen, néztem egyébként Tatinánál, kötve a Szétlalihoz. Hát, én még megyek még majd, vasárnap púdolok. Addig még van pár
content, azért hátra, egy event, egy terület, egy hold, amit föl kell fedezni, statue maxolás, szigilezés, meg a zenéből is jön, úgyhogy ja. Én mégis majd tudok szerezni. Még vasárnapig. Hát hajrá. Na. Chiori, Furina és Sawyer, pontosabb. Nem voltam biztosan egyetlen a nevében. Ezért nem mondtam, úgyhogy megvártam, míg Paimon úgyis kimondja. Azt nem ajánlom senkinek. Legalábbis, ha valami hasonlót, akkor ne olyan mértékben, és nem annyi fajta piát. Szóval, hogy... Ja. De nekem egyébként az alaptervem tényleg az volt akkor, hogy 2 fajta pia lesz. Egy kis cider, egy jéger mondjuk. De Sessionnek nem tetszett az ötlet, ő többet akart, meg ki akarta színesíteni. Úgyhogy végül ez lett. Ja. Én éreztem, hogy itt gyorsan szét fog csúszni a dolog, ezért is egy ilyen lightosabb büntetéseket szabtam meg alapból, papíron, még amikor ezt elterveztem, ezt a streamet, ezt az ivós streamet. Hát aztán Szesi, ez kicsit felülültem elő, azt mondta, hogy ez nem elég, amit én kitaláltam, ez nem jó. Lehet, hogy jobb lett volna. Így utólag. Azért. Na. Hát az biztos. Best Director, Best Costume Design, oh, and Best Camera Operation. Ooh, sounds like we've got work to do. Come on, tell us. What's Musketeer Pictures film gonna be about? Oh, about... What's wrong, Xavier? What's with that look? No, even I'm not naive enough to fall for something like that again. Besides, thanks to the fine people here, Musketeer Pictures has more than enough funds to shoot without investment. Odett nekem, szóval, ezt tegnap is beszéltem erről egyébként, mindegyik karakter tetszik, így elsőre, de nyilván kellett egy rangsortot csinálni, és ezt megcsináltam. Tegnap nekem Odett az utolsó helyen van jelenleg egyébként ebből a listából. Hát a ligeket láttam egyébként, én eredetileg őt simán egy 4 csillagosnak mondtam, és most is azt mondanám, hogy simán elmenne egyébként 4 csillagosnak a karakter. Jól néz ki minden, de hát szerintem nem tudom. Alapján azt mondanám, hogy simán elmehet 4 csillagosnak. De nem tudom, meglátjuk, lehet, hogy meg fog tetszeni egyébként a sztori alapján a karakter, meg így minden alapján kiderül. De jelenleg Odetta így az utolsó. Aztán a kutyás srác az a következő 11, a 10. az a Valerie, vagy mi a neve annak a medvés faszinak,
9. az a Vodnyanica, aki úgy egyébként jobban érdekel, mint ez a 3, de nem tudom. Vesznál az a tündércsaj, ő a 8, aztán Mitya a 7, Ronóva, ha esetleg playable lenne. Betettem ide a sédeket is, mert láttuk őket mégiscsak. És valamikor biztos, hogy jövőben playable lesznek, csak nem hiszem, hogy most sem, hogy 7.x-ben. Erről is beszéltem tegnap, hogy nem valószínű, hogy most, de azért betettem ide. Őt is, meg Rinadot is a listára. Ronova az nekem a 6. És a top 5 az, akit biztosan ki akarok szedni. Akiket mindenképpen ki akarok szedni, és nem akarok skippelni. Danisa, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni ezt a vonaton láttuk a csajt. Akkor Noé a 4, a 3. Pantalon, a 2. Carica és az első Rinadot ír. Mint mondtam az előbb, nem hiszem, hogy most lesz playable Rinadot ír, de ha bejön, akkor mindenképpen ki fogom szedni. Ez 100%. 100%. Úgyhogy, ja, nem tudom, meglátjuk, hogy ki lesz playable, ki mikor jön be. Az fix, hogy ez a topot, ezt ki kell szedni. Figyelj, én igazából arra, hogy most esetleg Ronavát megkapjuk playable-nek 7.x végén, látok egy ilyen nagyon minimális esélyt. Nagyon minimális esélyt. Ilyen nagy bombának, de ki tudja, nem tudja, hogy mivel fog előrukkolni a hajó etéren szerintem. Meg hát nyilván készülni kell arra is, hogy esetleg Alice-t is látjuk 7.x-ben, mint playable karakter, vagy még egyéb durva karaktereket, ki tudja. Figyelj, nem tudhat, akár Piero is becsúszalhat, ki tudja. De az, hogy nem volt a teaserben, meg ilyenek, nyilván Zibájt se láttuk, Linát se láttuk, úgyhogy... Ki tudja? No, quite the opposite. My script is entirely unworthy of her. I fear it is. Nevertheless, I couldn't help but approach the mademoiselle to ask about her background and what brought her to Fontaine. Hát egyébként Zibájról voltak ilyen említések egyébként. Tudomásom szerint egy-két helyen. Nem vágom így a Deep Lore, de én úgy tudom, hogy Zibájra azért voltak előtte is említések egy-két helyen. Úgyhogy... Mint ez a Low Adeptus cucc. Így azt hiszem már meg volt előtte említve. What did she say? Sadly, she said her best friend was gone. After returning to her own homeland not too long ago, she decided to visit where her friend was from to remember them better. De ettől függetlenül szerintem ez egyébként egy olyan indok, ami ettől függetlenül szerintem jelen szituációban irreleváns, mert ettől függetlenül bedobhatják ugyanúgy egy bombában ezeket a karaktereket. Hiába ismerik őket, és hiába nem voltak a izéből, és simán droppolhatnak valami nagyot. Biztos, hogy fognak még valami nagyot droppolni, ez fix. Szerintem ez előre el volt tervezve egyébként. Egy pár éve. Hogy most droppolják majd Zivite low évében, aztán ennyi. Én el tudom simán képzelni, hogy ezt így előre gondolták egy-két éve, hogy... A kicsét nem feltétlenül, de hogy akkor droppolják az Zivite, akkor azt lehet.
but that's when it struck me. Why not cast her as the lead in a film centered around her search for this old friend? Huh? You're gonna rewrite the whole script? But is there even enough time? Isn't the prep work super... Think about the difficulties we faced with the two musketeers. We had to start from scratch back then too. I'd say we're ahead of the game this time. Guess so. Don't worry, Paimon. Chiori and I have evaluated the proposal, and we support Xavier's decision. Well, I won't really need to start on the costumes until the cast is finalized, so it's not too much extra work for me. Oh, fair mademoiselles. How can I ever thank you? Finishing the script would be a start. You know, compared to a commercial popcorn flick, I do prefer the idea of shooting a more artistic film. What? I agree. True trendsetters are the people who dare to go against the grain. Well, leave it to Director Farina to have a vision. Honestly, though, your artistic passion of everyone at Musketeer Pictures is inspiring. Anyway, now that we've heard so much about this lead actress, Paimon's gotta know who it is! Columbina! What are you doing here? Hello. I was just walking past when I heard you talking about me. So I came over. Huh? You know Miss Columbina? Hát hogy? Mindenkit tudunk, hát mindig megkérdezzük, hogy ismerjük ezt, ismerjük azt, hogy tudjuk ezt, hogy tudjuk azt, hát mindenkit ismerünk ebben a rohadt világban, úgyhogy persze. Of course! Wait a second. Does this mean Columbina is the actress who inspired the whole rewrite? Yeah. Wait, so did you make the trip by yourself, Columbina? Yes. I mentioned how I wanted to visit other nations once things settled down in Notcry, so I went to the curatorium to ask Never for advice. She told me about the film festival in Fontaine and said it might be fun to visit. I spoke to Lauma before I left too, and she thought it was a great idea to get out for a bit. Oh? Well, Lauma told me to go out and experience new things and make new friends. What a wonderful suggestion. That's how a trip should be. What about Nefer? She said, don't trust anyone and don't talk to strangers. Yep, that sounds like her. I can understand that too. It shows this Nefer cares about you a great deal, Miss Columbina. Yes, so I plan on combining their advice. All I need to do is turn strangers into friends, and then I can talk to them. Boom! 200 IQ play. Huh. That kinda makes sense. But also not. Hey, Chiori. Oh, look who's Na, back. semmi. Happy Fontanalia Festival, you two. Oh, looks like we have a superstar in our midst. How about an autograph, big shot? Haha, very funny. All settled then? Yep, the Duke gave his blessing, and I cleared it with the Udex. During the festival, inmates with good behavior will get a chance to spend some time on the outside. Under the stringent supervision. Vájó, az igen. Mindenki megjelenik itt. Risley! It's been a while. Happy Fontanalia Festival. Does that mean Veronique and her brother will be at the festival? During a specific window of time, sure. Doesn't hurt to give the inmates something to look forward to. A little sun will do them some good, I think. This is a friend from your travels, I'm guessing. Thought I heard something along those lines. Right. We should make some introductions, huh? Chevron, Risley, this is Columbina. A friend we met in Notcry. Csak egy barát Montrájval, igen. Semmi több annál. Welcome to Fontaine, Miss Columbina. I bet the weather's been quite an adjustment. Véletlenül sem a holdisten, meg ilyenek. What the fuck? And not the good kind, I take it.
bunch for. Oh, should I not have done that? The flowers that bloom here are so vibrant, and the people are so kind. I just wanted to become friends as fast as possible. Ah, so that was meant as a gesture of friendship. Is that right, Miss Columbina? Mm-hmm. Isn't that what friends do? Right. Might have been a bit premature in this instance, though. Your friend here is quite the character. Good thing we said something. You weren't seriously gonna go around punching every single person in my day, were you? No, just the ones I wanted to be friends with. Á, Istenem. Kolumbina valószínűleg. Jaj. Munkási karakter ez a Kolumbina. That's not... Jaj. What I was trying to say is, maybe keep the punches to a minimum until after you're friends with someone. If you say so. You're quite the character, Miss Columbina. So, are we friends? Of course. A friend of the traveler is a friend of mine. Yeah. What the fuck? Szegény rájó. Áj, Zseni. When it comes to friends, you sure know how to pick 'em. So Miss Columbina is the Aye. lead actress I've been hearing so much about. The whole thing about her aura is starting to make more sense. You gonna be part of the film this time too, Shivers? That was the plan. But now that Mr. Xavier has changed the direction, I don't think I'm in quite as many scenes. It's all for the best, though. A different crew asked me to help consult on some of their... Oh, sounds like our trusty musketeer is as popular as ever. I'm just going where I'm needed. I'm more than willing to help with whatever this production needs. Ah, well, speaking of, would you happen to know if there are scenic locations around the Court of Fontaine that other crews haven't booked? The festival's pretty popular this year, so there's not a lot left. You might just have to talk it over with the other productions and see if they'll let you squeeze in here and there. I see. Having trouble finding a filming location? Yes, we made a last-minute decision to go down a different route, so the indoor locations we reserved are no longer... You know, I might know a place. Good views, good atmosphere. That sounds perfect. You want me to reveal it just like that? Come on, let it be a surprise. As much as that sounds riveting, I think we should divide and conquer. You go do that, and Director Farina and I will take Miss Columbina around the city to discuss lighting and styling. Is that all right with you, Miss Columbina? Traveler? Yeah, everyone here is our friend. So don't worry about a thing and... Okay. Ez cuki volt. Okay. All right, then the Traveler and I will go check out this potential filming location. I'll leave this to the Duke then. Until later, everyone. Maybe we'll run into each other on set. Okay then. Lead the way, Risley. Paimon's not built for suspense. Let's get this show on the road. Who said anything about... Na. Akt 1 elkezdődött. Ez egy csak a bevezető volt, oké. Oké. Na, let's go. Ez tetszik, vagyunk. Megyünk a hajóra. Adom. No way! You brought the wing of light up to the surface? Hatalmas nagy. Ladik. It'd make quite the grand backdrop for a film, don't you think? Paimons were focused on the fact that this thing is supposed to be underwater. Inside the fortress of Meripede. True. And keeping up with the maintenance on a vessel this big is a lot of work. It takes a... Oh! Paimon kinda thought it just sat there until you... I wish it were that simple. The truth is the maintenance costs on this thing are substantial. So we decided to rent it out during the festival to earn some extra... Hello Extra, hello, mi a helyzet? Besides,
the inmates are the ones who keep it in good shape. Seeing the fruits of their labor put to use is a good... You really? What you think, Xavier? Is this a good... I've got it! Good messieurs and mademoiselles, I've got it! Gonna take that as a yes. The beginning is the hardest part, and the opening of this film has been eluding me, but now I know just how it should start. Glad to hear it. Thanks for bringing us here, right? Don't thank me just yet. This isn't quite a done deal. Huh? Not a done deal as in someone already rented it out? You said... This person isn't affiliated with the production team. The rental fee was high enough to scare off plenty of other film crews, but she didn't blink. Made quite the generous offer. Didn't even attempt to haggle. Do you know what she plans to use it for? I'd like to at least have a rough idea before going in to negotiate. I didn't ask for the details, but I did see what looked like a fishing permit and a business license on her desk. My guess is she's planning on using it for some kind of restaurant or aquarium. A floating restaurant is sure to attract people. But an aquarium sounds cool too. The views from the ship make Na, a great spot for a date. pihenni kell most már. Most már péntek van. 4 óra elmúlt. Úgyhogy, hát jó pihenést kívánok. The wing-a-lit might not be under my command right now. A film is sure to drum up some good publicity as well. I do hope we can work something out with the current captain. Well, guess we should head over and talk things out then. Best of luck. Na nézzük. Kivel kell itt tárgyalni. Wow! The wing-a-lit seems even bigger up close. Wonder who rented it out. Hello? Anyone there? Perhaps the captain had business to attend to elsewhere. But why rent such a massive boat just to have it sit here without even leaving so much as a note? Let's try again. Anyone there? Hello? Seriously? Right now? What is it gonna take to get some decent sleep around here? Is a nap too much to ask for? Sorry, the aquarium's closed for the... Huh? Silali? Traveler! Paimon! Hold on! This is just great! How am I gonna go out dressed like this? What happened to my regular clothes? The wash! I put them in the wash after I drank too much and fell into the fountain. Oh, this can't be happening! Fell into the fountain. Seriously gonna go out like this? Think we might have caught her at a bad time. Silali? Zseniális. I don't wanna hear it. Hear what? A single word about what I'm wearing. No comments, none. Is that clear? Oh, yep. Crystal. Huh? You think so? No, wait, I told you not to say anything. What then? What was his thoughts? I heard his thoughts. How could I forget about that? Ah, Oh, this is kurva jó. so embarrassing. Kurva jó I was a jelenet. little too pleased to get that compliment, didn't I? Wait, the mind reading went both ways. Does that mean the traveler's hearing only two? You clearly did. Nem bírom. Egyre viccesebb minden szöveggel ez. I must not follow. Nothing. It's nothing. Let's just move on. Did you need something? You're not here alone, I see.
Hello, I'm Xavier, a film director and producer from Fontaine. I meant to introduce... No wonder we ran into each other in Fontaine of all places. That's right. We're helping Xavier with his film. In fact, we were hoping to shoot some scenes on this boat. You're the one who rented it out, right, Seaglolly? Me? Rent a boat? I wish I had that kind of spare floating around. Not to mention the spare time. Don't get the wrong idea, though. I'm not here to sail off into the sunset and live out some cushy retirement life, okay? I'm not that old. Then why you dress like... Ajaj, fáj van. How did you end up staying aboard the Windowlet? Well, I heard one of Gyors. my favorite light novels Váltás. was getting turned into Szép a mentés, film, fáj van. so I came to Fontaine to catch the premiere. Originally, I booked a room near the Opera Epiclese, but I'm quite particular about where I sleep these days. I think it's an age thing. And that bed? Ugh, I just couldn't sleep in it. I tried to find a different hotel, but with the festival, just as I was worried I'd have to sleep under a bridge or something, I happened to spot a help wanted sign on the side of a... Oh, so you're here to take care of the boat? No, I was hired to man the front desk. The pay is a bit low, but food and drinks are covered. And it includes room and board during the festival. Plus, the job is simple. So I thought I'd give it a shot. Wow. They actually thought you'd be a good fit, huh? What? You don't think I'm cut out for it? All I have to do is tell people the aquarium isn't open yet. Other than that, I'm free to do whatever I want. It's a pretty sweet gig. That's Komoly feladat. Yeah, I was also kind of shocked. But it's not a lie. Head downstairs and see for yourselves. There's nothing but empty tanks. Not a marine animal in sight. Did your boss mention anything about being open to film crews using this space? Our production was hoping to film on the deck for a few scenes. No. That never came up. You could just ask her. Oh, she's around? What kind of person is she? We should know what we're heading into. She's nice enough, I suppose. Pretty reasonable, too. Even offered for me to move to a bigger cabin if I was too cramped. Back at the Masters of the Night Wind, I'm used to being the one giving orders. But working under her doesn't feel like being bossed around. She seems to respect what I No, ki think. lesz ez? Wow, she sounds like a great boss. She did tell me she'd rather not be disturbed, though. She's been working on an important project. Got it. Thanks for the heads up. All right, the captain's quarters are this way. I can take... Wait. But I'm wearing... whatever. I doubt she'll care. Just follow me. Miss Guillotin? These visitors were hoping to ask you about something. Hoppá! I thought I said to limit the interruptions. Just tell them the aquarium is still... Hoppá, hoppá, hoppá. Bam! Centrone? You're here! Huh? You know each other? Are you okay, Sandrone? Do you still remember us? Everyone was so upset after what happened. We all missed you so much. Miss Seatlolly, why don't you escort this gentleman to the reception area for a cup of tea? I have something to discuss with these two in private. I see. Na, Right this way, Mr. Xavier. kis privát beszélgetések. Sandrone? I really can't go anywhere without running into you two, can I? Are you okay? During the battle, your core... It was... Destroyed by that bastard Dottore. That's right. But as you can see, I'm fine now. No major issues. Or at least, there shouldn't be. Oh, what a relief.
friends. Now that I have the chance, I just want to say thank you for saving me. Huh? Ugh, you get the wrong idea. I only saved you so we could complete that formula and defeat Tori once and for all. Even if he did crawl back from the grave to make us all miserable again. That doesn't matter. You're still a hero. Alright. But it wasn't just me. All I did was lend my brilliance to the cause and take care of one part of the plan. Although, You got that right. You're amazing. How did you go from a, you know, from a lifeless pile of scrap to looking like this, well, my mom was trying to put it a bit more gently, but where do I even start? Curse it all! Where am I? Did we do it? How much time has passed? I'm not in one of that lunatic's experimental lab. Wait. Fontanian decor. Books from the Research Institute. Phew. One thing at a time. Initiate self-diagnostics. Assess the extent of the damage. Cut power to compromised, non-essential components. Then reconstruct available action modules. Severe damage to the core. Dottore, you bastard. Polonia? Polonia, wake up! Activate! No. You're in even worse shape than me. Internal gears and energy circuits are barely intact. Extreme damage to the core, just like me. Rebooting is off the even if I could repair the damage. I don't know if... You used up all your critical energy in those final moments, didn't you? To protect the core of that guy in the hat, and the numerological array. Wait, the array. Yes! The prototype is still here, but can I even run it in this state? Whatever. I have to try. I just need to confirm. 1. Activate the numerological array. Connect the computing core to my body. Just like I thought. It needs too much computing power. Cut off power supply to all functions except the thinking module. Please. I just need to ask one question. Initiate query regarding the 3 moon sisters. How many living moon goddesses are there in possession of the Trilunar Authority? 1. It worked. You did it, Columbina. You made it back. Kitsuki. But how did I survive? The self-diagnostics showed damage severe enough to shut me down for good. Huh? A built-in message. Only visible after a core read the final get. Alen! Were you the one who gave me the second chance? But why now? What activated it? What is a vision? Wait, no. It's a stellar linchpin? a stellar linchpin? You can think of it as a rare kind of vision. As for what causes one to manifest, well, that. But in Snezhnaya, or in a Fatui's research at least, it's believed to have some connection to the third descendant. The third descender? We
those remains were used to create the Gnosis, but this is the first we're hearing about a stellar linchpin. You knew about the remains? Right, of course. Look who I'm... Yes. The heavenly principles used the remains of the third descender to create the seven Gnosis as a means to consolidate the Archon system. Visions result from that same system. So extrapolating from there, it's clear that the manifestation of a vision is also, to some extent, related to the third. For those that wield them, visions serve as a means to channel elemental power. The same is true of stellar linchpin. The difference is that, when wielding elemental energy, stellar linchpin users often exhibit a unique kind of power that seems to come from beyond to that. It's believed that, when a stellar linchpin manifests, impurities from the remains of the third descender get fixed in place. Hence, the name. That's also believed to be the source of the strange power I just mentioned. We've heard that visions can appear when someone has a really strong wish or desire. Stellar linchpins sound kind of similar, so does that mean... Huh? Oh, don't look at me like that. I've never had any grand wishes or aspirations. Just a list of things that drive me up the wall. All I know is that without it, the gift Elen left me, this built-in second chance, never would have triggered. The damage to my core was too severe, but thanks to the stellar linchpin's manifestation, it did trigger. And after my core rebooted, I was able to repair the damage to my body. I also managed to import the numerological array, along with some of Polonia's surviving algorithms, into this form. Wait, does that mean... Oh, Yes. Unfortunately, Polonia is beyond repair. oh, we're so sorry to hear that. You all... Yes. Elen often spoke to me about wishes and desires when he was alive. I suppose he thought there might come a day when I wished for something, and was willing to sacrifice my own life to fulfill it. So he left me a chance to start over. No, never. Elen once said I was his proudest masterpiece. That might sound boastful coming from me. After Elen died, I started studying how Polonia and I worked. Polonia is essentially a computational machine, so it wasn't difficult to figure out the mechanical principles there. But when it came to my own structure, that's when Elen, the Lord Artificer's true greatness, struck me once again. I attempted to imitate it when I created Catherine, but in the end, she turned out to be nothing more than a superficial replica. What? But his creation skill, Catherine, is super impressive. We were shocked when we first found out she was a puppet. No, she's nothing compared to what Elen was able to create. Some of the mechanical principles of my own core are still a complete mystery to me. Keeping that gift hidden wasn't even a challenge for him. Just a shame I had to waste it on fighting the Torre. I just couldn't stand the thought of him coming out on top. If you put it that way, the world owes me a whole lot then, doesn't it? Wait, but all this still doesn't explain what you're doing here. Risley said you rented the ship and even had some kind of fishing permit? That's because I'm trying to go back to the place Elen and I lived when he was alive. My former home, I suppose. The second chance wasn't the only part of the gift. According to the message, Elen left me a few other things that are stored in the house. I'm hoping that whatever he left me can help fix certain anomalies in my rebooted core. And help me understand why I received a stellar linchpin. Okay, so go back now. What does that have to do with fishing? And to think I'm talking to the saviors of Fontaine. Did you forget that the water levels have been rising for centuries? I can't just go back to the place I used to live because now it's underwater. Oh. Right. With the rising water levels and changes in terrain, it's not just a matter of finding where it is, but also clearing away any sediment or debris.
But Fontaine law prohibits unauthorized individuals and organizations from excavating underwater ruins. A mellőzük caught me the minute I... Why not apply for authorization then? and face the endless slog of Fontainian bureaucracy. Besides, I'm a Fatui harbinger. The diplomatic implications alone would be enough to give the gestionnaires at the Palais Mermonia a headache. A fishing permit, on the other hand, isn't difficult to obtain at all. Minimal paperwork required. And under the name Guillotin, the application was a sin. So you're exploiting a legal loophole? Am I? That underwater home belongs to me. If I happen to chance upon it while doing some fishing, of course, I do have to catch some fish to put in the aquarium, just in case the gestionnaires come to check up on things. That's also the reason I hired someone to man the front desk. Huh? But isn't that kind of a waste? You went to all the trouble of getting a business license and rented out this giant ship. Just for show? If you want to run an aquarium that bad, be my guest. Use the facilities however you want. I'm certainly not going to stop you. All I want is to go back home and see what other gifts Alain wanted me to inherit. Hold on. Enough about me. What are you two even doing Na. here? Végre. Előjön ez is az én a... Seriously? They've been in there forever. The reaction when they saw each other was strange to say the least. They're lucky I was nice enough to leave the room and give them some space. Back in the Masters of the Night Wind, I'm the one who gets to kick people out. Mi történik? I know what they're talking about. Should I cast a little eavesdropping spell? No, what am I thinking? I'm Granny Eastly, the great shaman of the Masters of the Night Wind. I can't do something like that. This is just ridiculous. Making me wait out here for so long? Where's their respect for their elders? Ah, here they are. Were you back there arguing or something? What took you so long? The two of you are already acquainted with Miss Guillotin. Oh, yep. But don't worry. We got everything sorted. Nyilván, vele is ismerős, vagy hogyne? But it has to be when she's not here. When she's not here? That's right. You'll excuse me if I didn't exactly ask for this little reunion. I wasn't planning on seeing anyone. Like I said, my core is severely damaged. Even with the gift, there are anomalies that are making things unstable. I don't even know if I can continue to function without issues. So the priority is to fix these anomalies and get answers to my own questions. Anyway, just let Sandrone know when you plan to film Xavier and... I do hope I'm not causing Miss Guillotin too much trouble. No! She just wants to keep a low profile for her own, complicated reasons. She doesn't want anyone else to know she's here. Understood. I'll be sure to keep that in mind. Oh, and see Lolly? Huh? You mean Miss Guillotin? What does she want? Oh, please don't let it be about the pajamas. What? Why are you telling me all this? I asked the traveler about you, and I've decided it's best to be open in this instance. I can understand if you'd rather not work for a harbinger. Regardless, the room on the ship is yours to keep. You're an acquaintance of the traveler. Wait, she's actually nice? It's not a problem. The captain also worked for the Fatui, and he helped Natlan a great deal. We know that there are good people among your ranks. Besides, Captain. I've been around long enough to know what it means to earn one's keep. This isn't Natlan, and I don't expect special treatment. Besides, sitting at a desk isn't exactly back-breaking work. I appreciate that perspective, great shaman. See, Lolly,
Just call me. Hogy megfogja izét. That title makes me sound so Well, sit lolly. The traveler. Ez csak ő érette, hogy ide kerültek ezek? So we'll be heading underwater together soon. I'll leave the ship in your care while Úgy, we're away. megfogta volna tényleg. Nem tényleg. How often? Mi van? Not too often. We're heading out in a bit, but I'll be available if you need something. You couldn't, go alone? I wanted to, but he was concerned about my physical well-being, so he offered to come with. Guess my mental well-being means nothing then. Nem bírom ezt akar. Ja, Istenem, mit csinál? Imádom. Zseniális. Ez a karakter, ez nagyon mókás. Wow. Ez igen. All right. Our first stop is the Barrel region. After Alain left the Fontaine Research Institute, he lived in seclusion somewhere around there. Na, menjünk. Menjünk búvárkodni egyet. Huh. This place has changed a lot. Guess I really have been gone. Let's look around and see what we can learn. Oh, and don't forget to catch a few to take back. We need to keep up appearances, remember? Most a Pokémonokat meg kell szerezni. Tak. Poisson isn't too far from here, right? It's all a bit nostalgic, I guess. Back when I lived here, all this was still above water. All right. I have a general understanding of the terrain changes and sediment accumulation. We can stop here for now. That went smoother than expected. I appreciate the help. No problem. You doing okay though, Syndrome? I'm fine. Times change. People change. That's the one thing you can actually count on. I made peace with that a long time ago. You should head back and put them in the aquarium tanks. We finished ahead of schedule, so your crew is probably still on the ship. I'll follow in a Right. Xavier said he was gonna test out a couple of shots. I'm sure. I want to take another look around on my own. Okay then. What? No need. Columbina relies on Kuvaki to perceive her surroundings. In Nodcry, her senses are heightened because Kuvaki is everywhere. But here, as long as she doesn't activate her abilities, her range of perception should be equivalent to an average person's line of sight. I figured that out back in Shania. That's oddly specific. Tanulmányozta Kolumbinát. I have hiding Okay. from her down to a science. So, what? Things might be a bit different now that she's merged with the Moon Sisters, but I doubt there's been a drastic change. The point is,
You two can head back. Don't worry about me. Okay, if you say so. Come find us on the ship if you need anything. What did you leave for me, Ellen? Did you know I would come back? Or did you make it so I would have to? Ó. Ez az event menü lesz. Ja. Hoppá. Aha. Ó. Hát még nem tudom, mennyire szeretnék kitérni erre a izére. Lehet, hogy csak utána inkább. Na, tényleg itt kapjuk meg a Charlotte skint. Meg hát egy ingyen Charlotte, de hát a C6-os, azt hiszem. Nem lenne meglepő, tekintve, hogy... Hoppá, nem tudtam, véletlenül nyomtam az F-et, nem a C-t. De az lesz valószínűleg, mert hát mégiscsak viseltem a fontén Rónikat banderem csomót. Quiet on set. They're filming over there. Oops, sorry. Pályán, igen, csöndbe legyél már, dumál. Folyton dumál. Hoppá, kifekszik itt a földön. Hoppá! What's your take, detective? Amúgy jól néz ki az a skin egyébként. Gunpowder residue on the clothes. The victim must have been shot at close range. You think it was someone they knew? Yes. It's possible the suspect arranged for them to meet at this very... A reasonable deduction. But you're overlooking a crucial clue. What? The victim's pocket watch is missing. And Bam! I think we got it. Good work, everyone. Phew, finally. Acting was nerve-wracking for me when I first tried it too. Just loosen up. Shivers! Charlotte! Oh, hello there, you two. You're filming here too? Oh, so Charlotte's crew missed it. Yep. They heard about a potential filming location and wanted to come check it out. But when we got here, your crew had already beaten us to it. Luckily, Xavier and our director, Lapine Pauline, go way back. In the end, we agreed to just share each other's filming locations. Considering all the last-minute changes, that's just what Musketeer Pictures needed. For sure! Based off the scene just now, you must be the star of the film, Charlotte. You bet. This detective costume really suits me, don't you think? Oh, for sure. You're already right at home lurking in the shadows taking pictures of this and that. Add a notepad and you're practicing. Thanks, Miss Chiori. I appreciate the compliment. That didn't sound much like a compliment to Paimon. Oh, this is a film set? It looks like a very happy place. This must all be quite new to you, Miss Columbine. Yes. I watched a few films with a friend once, but she thought there was no point if I wouldn't open my eyes. So she stopped inviting me. Hát igen. Looks like I missed out on a lot. True, but being an actor seems like a tough job. Huh? Most people would swap lives with an actor in a heartbeat. The lifestyle is so glamorous, and the pay is more than generous. But they have to act out lives that aren't their own, with the whole world watching on in judgment. If they don't do it justice, it must feel like they're like That's exactly how it feels. This young lady has quite the unique perspective. Well, that's true. But these actors are here because they want to be and they think it's fun. Not to mention, the film we're shooting is based entirely on you, Miss Columbina.
You just need to be true to yourself. I don't have to pretend to be someone I'm not? Not at all. Authenticity is what we're after. For example, you just need to think about that moment in the story. Oh, We're all here? Wonderful! Let's... Oh, and this is for you, dear Paimon. Your clapperboard. Whoa! Is this the same one Paimon used for the Two Musketeers? The very same. Thanks, Xavier! Feels like being reunited with an old friend. Of course! That said, I have a different job in mind for you this time, traveler. Our film is focusing on a single protagonist, so conveying the subtle changes in her state of mind is of the In addition to the actor's own performance, another way we can... Huh? But there's our... Yes, but it's clear the traveler and Miss Columbina share a deep bond. You might have Csak- a chance of Csak ezt ne hallja meg szütlani. mind in certain scenes. So, what do you say? Willing to take on the role of lighting specialist? Hogyne. It's settled! I leave the job. Jöhet ez. Tudja, innen a felkiáltója. All right, without any further ado, it's time for production on our film, A Homecoming, to officially begin. Turning it over to you once again, Director Farina. All right. Positions, everyone. Camera operator. Na, helyezkedjünk el a filmezéshez. All you need to worry about, Miss Columbina, is hitting your Ez a mark. filmforgatáshoz. Just focus on immersing yourself in the okay. Good. Lighting, are we ready? Ja, nem akartam. Ide is le kell tenni. Akkor még kell újra izé. Ready. All right. Quiet on. This is her homeland. Mm. Columbina. Hoppá. The emotions I'm looking for were definitely there. Let's just try to keep it a bit more natural. Oh, but definitely keep that gesture at the end. I loved how real it felt. You looked genuinely moved. Alright, if you're ready, let's go. Miss Columbina? That presence. It kind of felt like Sandrone. Ajajaj. Lebukott Szendron ilyen korán. Na, ez volt az első része. Na. Oké. Jó egyébként eddig. Ó. Rápillantok, hogy mi van itt. Egyébként nem kezdem még ezt el. Majd csak a sztori után. Na. Izgalmasan indul a sztori. Tetszik. Na. Pörgessük be az időbe. Aztán nézzük, hogy halad itt a filmezés, meg Sandronnal a dolgok. És kell meg kell csinálni ezt előbb, nem?
Focused mód. Nekem most az nem kell az a quest. Vagy hát majd ráír az. Ah, you're here. We should get going then. Xavier and the others should be filming soon. How's it going? Have you managed to figure out the location of your home? I've narrowed down a few we just need to take a sample from each one. Once the equipment analyzes them, we should get... Na nézzük. Megtaláljuk-e a helyet? All right. That should do it. Let's head. We made good time. We might even know the location by the end of the day. You sound pretty happy about that. Do I? I suppose I've just had enough of these anomalies I've been dealing with. The sooner I can fix them, the better. Anyway, enough chit-chat. We have work to do. Oh, but let's head in through the side door. I don't want to run into the crew on the deck. Mi mindig súnyiba kell nyomni. All right. Now we just need to wait for the results. Since we have some time to kill, I suppose I might as well see how this aquarium of yours is coming along. You seemed quite enthusiastic about it, after all. It's really coming together. Na. Meg volt a második rész bevezetője. Nézzük. Menjünk le az akváriumba. Azt mondja. Mi nem is mentünk el egyébként egyáltalán. Mi van erre? Ó. Oké. Lehet horgászni. Oh no. Ugye ez nem olyan event lesz. Ajaj. És itt az akvárium. Oh, kind of impressed. These must be the ones we caught the first time we went underwater. Like it? That's fine, I guess. Nothing special. It sounded like you really liked it just now. You're that proud of it? Is this a sense of accomplishment or something? Well, yeah. And it's pretty. You know it's gonna be gone soon, though, right? What do you mean? After the festival, this ship will be returned to the fortress of Meropide, and this aquarium will be no more. So? So, no matter how much work you put into this place, once the festival is over, it's all just going to disappear. But not making the most of it when we have the chance is an even bigger waste. But if you know it's all going to be gone one day, why even bother? Well, because Because you still get to keep the things you gain along the way. And those are things that can never be replaced. doesn't that make losing them even harder? Well, if you put it like that, but the happy memories we make along the way last forever. You just have to take a more glass half full perspective. Not to mention, everything we do here is going to be on film, so it'll still live on in some shape or form. And when you look back on it, only happy memories will come to mind. Exactly. So it's about finding joy in the process itself. Traveler, you're back already? Átöltetett. What's wrong with that? You say that like it's terrible news or something. How did you get here? I didn't see you on the deck. Oh, never mind. We need to help Miss Guillotine hide ASAP. The Ojej. crew's heading over here to shoot any Ajajajaj. Ajajajaj. What? They should be done by now. There was a mishap earlier that cost them some time. I was waiting on deck so I could warn you the minute you showed up.
Anyway, you should head back to the captain's cabin right away. Ugh, finally. That's a wrap. Ojjaj. On the deck. Te fogok, mi olyan? Half as long if the wind hadn't snapped our equipment in two. Návia! Ó, Emily is itt van. Too late! Change of plans then. You'll just have to hide. Hide? Where exactly am I supposed to do that? Oh, there's a box over there. You can get in that. Huh? You expect me to... Do I need my makeup done for the next scene too? For the love of... Let me see. Maybe just a quick touch up. Huh? Traveler and Paimon? What are you doing here? I thought you took the day off to take care of something. Huh? Oh, well, it didn't take as long as we were expecting, so we came back early. What about you guys? No, we ran into an issue that, set us back. It meant Miss Charlotte's crew wasn't able to wrap either. Oh, that's not ideal for several reasons. Let us help them. The sooner we wrap, the sooner everyone can get some rest. All right. Thanks, you two. Miss Charlotte's crew can go first then. If I'm not mistaken, you still have a night shoot later. Thanks, Director Farina. Of course. Fellow artists should help each other out where we can. Agreed. Well then, camera, lights, get set up. Actors, give your lines a quick once-over. Let's try to get this in one take. All right, places, everyone. And 3, 2, 1, action. So, the story ends like this. But when Duke Saint Germanus departed, he clearly said that everything was beyond redemption. Huh? That sounds familiar. Wait, it's from that novel I came across while researching the numerological array. He's only a genius when it comes to mechanics, and everything else, he's just an ordinary person. Huh? What was that noise? Whatever, I'll just fix it in post. Aj, Istenem. Koba, please don't speak as if I were the accomplice. Oj. Nehogy itt nem lebuktássa Szendrón. Not so hard. This box isn't sturdy enough for that. This is why I keep saying, don't put too much trust in Clockwork Mecha. Unlike humans, machines don't have a heart. Oh. A heart? That's right. It's what's on the inside. It's also referred to as someone's soul, or likened to free will. You can think of it as a person's core, what makes them unique. In general, though, people don't believe machines are capable of having a... You said my emotion module was faultless. It is, but that's not quite the same thing. Do you think I have one then? A heart? I don't think so. I know so. Oh. The question is, do you recognize it within yourself? That's where you're wrong. Can't believe this. Forcing me to hide in a box and listen to this drivel. Me. In the end, clocks tick through tranquil years. Fish swim in crystalline springs. No matter how grand a dream is, it will fade away like this. Forlorn, wordless, silent. And cut. Whew, that was a long one. What did you think? If she makes them do another take, I'm going to flip her lid. And not just the one to this box. Well, there were some weird audio things going on, but acting-wise, it was great. It's a keeper. Weird audio. Perfect. That means I can get out of this box. It's our turn.
Oh. Camera operator, set up for the next scene. In this one, our protagonist peruses an aquarium in a foreign land and gets swept up in memories of her friend. So, in terms of lighting, that's the vibe we're going for. Shoot. Paimon thought there'd be a break and Zandroni could slip away. What are we gonna do now? Break a leg! Yep, we're headed off to shoot our next scene. Nem, hát nézhetjük inkább azt. Ez úgy, na. Ó, elmegy Návia. No. Alright, quiet on set. We're about to start rolling. Ready, Miss Columbina? Miss Columbina. I think she would like this. Quick, we should roll on this. It doesn't forage with the others, or prey upon its smaller kin. Instead, it remains where it is, cradled in the coral's quiet beauty, as though the raging cyclones above are of no consequence. And yet, she still stood before the cyclone in the end. So I think that story has it wrong. She is no different than us. She has a heart. Uh-oh. Is she next to us? Ó. What is she doing? Cut! Hova tűnt? Oh, yes. I just thought... Why don't we take a short break? It's been a long Egy day másikban shooting van so benne, vagy mi? That last take was beautifully organic, though. We can use it as is. No need to go again. Thanks, Director Farina. But I'm fine to continue. You're sure? In that case, let's shoot some quick B-roll. Then we can move to our next outdoor scene. Absolutely suffocating. Ja, ó. Hey, Zandroni? Right as rain. Come on. Let's go check the test results. It's time for me to go home. Ugye azt mutatta ki. Én meg ebben volt. Hoppá. Sütikék, meg ilyenek. Mi a víz alá? Alright, it should be around here. Give me some space. I'll activate the water insulating mechanism. The what? Alain, much like Renee, had long predicted that the water... Thanks to his expertise, I told him there was no need. But it would seem he knew a day like this. Alright, the silt has been cleared away. Go activate the mechanism for the first sluice gate. That will fill Yep. the empty middle chamber with water. Nem sikerült aktiválni elsőnek. Na. Alright, now turn on the drainage mechanism in front of the second sluice gate.
and this chamber will become empty once again. Oh. Ah. So, this is where you used to live? It's back when I lived here. It was my job to tend to the potted plants and flower beds. Still growing strong even after all this time. If the weather was nice, I would take Alen out in his wheelchair and we would go for a walk. Before long, we started bringing Polonia along too. Come to think of it, I was the only one who could get around easily back then. Polonia always got stuck at some point, and it was up to me to launch a rescue mission. Happy. I suppose they were. Uneventful, but pleasant. Repetitive, but peaceful. It was like living in a world where time didn't exist. Of course, that was all just an illusion. Death still awaits all of us at the end. Oh, all right, enough standing around. Yep, this place is exactly how I left it. Nothing has changed. What is it? Huh? How did you get... Oh, Arlecchino gave it to you, didn't she? And you... read the whole thing. Just so you know, a lot of that was written a long time ago. At that very desk, to be exact. Anyway, since you've already read it, you should just hold on to it. I can always start a new one. Well, feel free to look around. I'm going to start looking for the Git-O, but be careful with the stuff around here. I'm not saying you can't touch anything. Just try not to choke on the dust. Old notes. Na, nézzünk körbe. Mizu van itt. Kép. Wait, the people in this picture look kind of familiar. Oh, this was taken when Alen and Renee were both still at the Fontaine Research Institute. In his later years, Alen would often sit by the fireplace and stare at this picture, wearing an expression somewhere between guilt and longing. He said he sometimes regretted not helping his friend when he needed it most, even if just to stop him. Oh, these are some of Alen's drafts from his later years. And these are just some unimportant letters. Kezdjük ezzel. Oh, I played with these during the first few months after I was... At first, Alen and I would play together, but it didn't take long for me to become unbeatable. So, Polonia and I played together instead. Yeah, these don't look like Paimon's kind of game. Ki gondozó volna. Logic and math puzzles? Those happen to be my special... it's been so long. What do you say? Should we... Na nézzük. Let's go with this one. The gears on the left are stacked from largest to smallest. Just remember, you can't stack a bigger gear on top. Le kell szedni. Oké. És mit kell csinálnom? Azt nem... Most így. Ja, ide kellett volna átmozgatnom mindegyiket, jó van.
Akkor ezt elrontottam kicsit. Tekintve, hogy nem oda kellett már elkezdenem ezt csinálni. Mindegy. Ezt nem olvastam el, hogy pontosan mit kell csinálni. Apa, ezt ide. Ez így nem lesz jó, akkor viszont újra tudom kezdeni, vajon? Nem? Ezt ide. Most ezt oda. Most ezt oda, most ezt oda, most ezt oda. Nem, ez nem lesz így jó. Kicsit sok lépésből fogom megcsinálni ezt. Úgy látszik. Nem. Ezt ide kell. Looks like it took you a few extra moves. My first attempt was the... Well, what did you think of the game? You showed quite a bit of promise, too. We should do this again sometime. This was Ellen's workbench. Later on, of course, it became mine. It's where both Polonia and I were before Ellen was bedbound. This is where he would teach me about mechanics. Later on, when he got too sick, Wow! This house is filled with so many memories! You should have seen it in its prime, when people actually lived, you know. We also used to have a mechanical piano that Alen never played it much. But I managed to teach myself. Music theory is essentially math after all. Once you learn the patterns, it's not really that difficult. I loved perusing Alen's collection of classical music. The chords and harmonies, but as Alen continued to deteriorate, back then, I assumed a piano was like an ordinary clothing rack. Commonplace. Enough about that. Alen's gift. De nézzük, mit találunk. Bam! Jó napot! Wait. There's a hidden compartment at the back of this. Knowing you, Alen, I'm guessing it goes like this. Got it. Am I a genius or what? Let's see here. Well, you gonna open it? It's heavier than I was A letter? And a bunch of junk underneath it. Wait a second. This. It's a multi-dimensional algorithmic core. Ellen would use it to store information. Only Polonia and I have access. Alright, I'll start looking into the core and the letter. Feel free to go through the rest of this stuff and see if there's... Na nézzük, találunk bármit. Hold on! There's another picture in here! This one has writing on the back. A snapshot of you playing among the plants shortly after you were born. You seem to like these flowers a lot. May you grow and flourish just as they do. Huh? Wow! Look how happy you are in this picture! You've changed a lot. Huh? What's that supposed to mean? Just that you come off kind of aggressive sometimes. Or, you know, annoyed at everyone around you? Well then, people should stop being so annoying. It's not like I'm the one with the problem. Of course not. Oh, here's something else. Looks like a piece of paper torn out from somewhere. Today, I solved another math puzzle and made a breakthrough on a construction problem the Institute has been stuck on
You seem to have developed a distaste for this particular entry, considering I found it in the trash. I'm sorry, but I could not help but hold on to it. Forgive me. Don't mean Ben. Everyone goes through a phase like that. Nonsense! I wasn't even the one who wrote that! It must have been Polina. Zseniális. Aj. Aj. No more rifling around in the box. Just put it down and let me read the letter. To my little clockwork princess. Not another word. Got that? Aj. Nagyon jó. Nagyon jó. If you're reading this, You've most likely received the gift I left for you. I just hope you didn't stumble across all this while cleaning out my effects or something. I once asked if there was something you wished for. Do you remember that? Regardless, I have another gift. A formula that will allow you to come face to face with the anomaly inside of you. If you even still call her that. Why this gift? To understand that, allow me to wax poetic on the soul once again. I would ask you to stick with me until the end, but I believe a person should be born twice over in their lifetime. First, there's the birth that grants us life. Then, the birth of the soul. It's a matter of transforming the life bestowed upon us into the life we choose for ourselves. We must make a conscious choice to define the meaning of our life, instead of allowing the happenstance of our existence to pass us by. This is the process of recognizing the soul that lives with you. Are my proudest masterpiece. I told you that long ago. But to me, you have never been a creation or a machine. To me, you're just like the rest of us. You have a heart. In fact, some theories think of the human brain as nothing more than a machine. And so you see, perhaps we're not so different after all. You're, no matter how one looks at it, the heart is a complex thing. A place where your computational capacity allowed you to become sentient and develop logical reasoning. Emotions and logic often clash with each other, and those instances of discord can accumulate over time. That is the source of, as you told me once, you've always known what you don't want, yet you've never wished for it. Similar to how a blind person can feel when a part of their body is in pain. So, what I leave you now is this. A formula. of course. Whether you use it is entirely up to you. You are, and always have been, free to do as you wish. Regardless, whether by my formula or some other means, I trust you will know your heart one day. You always were a fast learner. And the smartest person I've ever known. Ellen. Oh. I'm fine. I've already figured out how this formula works. Let's get out of here and then... You made up your mind already? You're gonna do it? Why wouldn't I? Resolving the anomalies within my core is the reason I came here in the first place. No, I can do this on my own. But, do you want to watch? What do you mean? I already know what anomaly I need to resolve. Like Alen said, she's an amalgamation of all the times my logic out... And by resolve, you mean that literally? Or... Yes. And if you, let us in like that, wouldn't that mean
letting us see a bunch of your, you know, inner thoughts and secrets? If what Alen said is true, then I'm about to be born anew, or whatever. This is your chance to be lucky enough to witness it. Besides, you already read my whole diary. When it comes to keeping my innermost thoughts to myself, well, I think that ship has sailed. Really sure about this? How many times do I have to say it? I finally let you in as friends, and you want to question it. I'm not gonna offer. Enough with the mushy stuff. Just follow me. The numerological array, I can construct a simple. Oh, just like St. Lolly's set sharing technique. Been there, done that. Huh. Sounds like that shaman has some tricks up her sleeve. The arcane and the mathematical are both fundamental laws of this world. Being able to achieve a similar result through both is anyway. Let's get this show on the road. But no comments from the peanut gallery, okay? I know I offered, but I still don't want any interruptions. Is this my heart? No, it's probably just the result of a lens formula. A huh. But it looks like the walls are all mirrors? You made it. About time. Is that me? From the past? You just spoke of anomalies. Well, here I am. What happens when emotion contradicts reason? Shall we sit down and talk? That should do it. Hello, my name is Alain Guillotin. Can you hear me? Brings back memories, doesn't it? The time we spent here. Here, I want you to have this. A notebook? You can use it to write things down. I don't need to write things down. I have unlimited memory. Even so, some things are more important than others, right? You can use it to write about the things that matter. So you wish me to carry out a basic priority sorting operation? I suppose you can think of it like that for now. But journaling is also an act of finding oneself. Much like we use wooden stakes to guide a plant to grow in a certain manner, what we choose to write down gives in the act of choosing what to forget and what to hold on. I don't understand. Like I said earlier, I don't need something like this. This is where we were born. Where our life began. Mornings of tending to the garden. Afternoons spent cleaning, reading, or studying. Len. What is it? What are you drinking? Oh, this? It's coffee. It, makes me more productive. I want to try it. Oh, okay. Here. Bitter. Speaking of, why did you design me with senses? Taste, smell, touch. Well, I'm not quite sure. It just felt like the right thing to do. I suppose I hoped you might have a life of your own one day, and that you deserve to experience all life has to offer. Oh. Still bitter. I thought those peaceful days would go on forever. You know that's not possible. Maybe. But how was I supposed to know the end was just around the corner? That was just bad luck, was it? Well, it certainly became a pattern.
Over time, one of the habits we picked up from Elen was a love of coffee. A machine acting like a human. I suppose that's just what I'm used to. Yeah, that's just what we're used to. Hey, this place isn't half bad. Great spot for a party. More and more people seem to be showing up to my tea parties uninvited. Anyone care to explain? Can you blame me? I saw Columbina leading Tilos, and I had to see what that was about. I had simply asked Columbina where I might find Arlecchino. I have business to discuss with her, and Columbina suggested looking here. Tartaglia and I were unaware that this was a private gathering. Apologies for the intrusion. It won't be for long. Whatever. Just add it to the list of annoying things that have happened today. What's one more? Since you're here, you might as well stay for a cup of tea. See? Told you she wouldn't mind. Much obliged, Sandrone. Well, look who we have here. Good thing I brought extra desserts. This has turned into quite the occasion. Szignóra... Hát igen, Szignóra kapitálna. Egyszer talán playbalak lesznek, nem tudhatjuk. Nem tudhatjuk még. Még benne lehet. Capitano, I was just about to go find you. Pardon the intrusion. Rest assured, I won't sully your gathering with talk of work. We can have our discussion later. Spoken like a true gentleman. A certain unmannered 11th seat could learn a thing. You know, you really should start being nicer to me, Rosaline. Or I might just snatch that 8th seat right out from under you. I'd like to see you try. If you're gonna fight, take it outside. The only mess I plan on cleaning up is tea related. I still don't understand how our quiet afternoon turned into such a crowded gathering. One by one, people just kept barging, and then one by one, they left without a word. Yeah, pretty annoying, huh? Of all my days with the Fatui, the times that... Goodbye, Sandrone. Don't go, Columbina. We should have just said that. Why didn't we? If we had, would the story have had a different ending? She couldn't stay. There was no future for her here. She would have just faded away. You're right. I suppose that's why you call me an anomaly. Every time you make a decision, there's a voice inside your heart. My voice. Asking to contradict all logic and reason. Why didn't we make her stay? Is it worse to fight for something just to lose it? Or not to have fought at all? Nem tudom most így pontosan. Egyébként. Még, nem tudom. Ha most oda került a izéhez. A fonténba. Ő meg pulóni, aztán nem tudom. Így hirtelen. Így. Összességében. Egyébként. Don't you find it unfair? One by one, we keep losing the things we care about the most. But in the end, whether I want to fight for something or cry over all we've lost, you just push it down and pretend not to hear.
other half of Elend's legacy. The last remaining member of our family. Even Polonia is no longer with us. I did everything I could. But it's just like Elend always said. Polonia was one of a kind. There was no replicating what he managed. Don't you feel like our connection to the past is fading bit by bit? Like, even the things we have left are slowly slipping away. I suppose, but you can't move through life without having to say goodbye. And even as we experience loss, they're ever so logical. What's your take then? It feels like the more I care about something, the faster the world takes it away. Hello Balázs, na az király. Lehet is akkor a kockula rajta. Genshin meg NT-je? It sounds so stupid, but I can't help it. That's the hand life has dealt me time and time again. Why even fight for something that's just going to be lost in the end? Better to never have had it at all. Dark, I know. But the heart wants what it wants. Maybe the stellar linchpin I don't think so. Yeah, probably not. What an anomaly wants goes against all logic and reason after all. Nem tudom pontosan. 50-60 giga talán maximum, de nem tudom megnézni. Még nem tudom. Nekem 60 gigás a mappája, úgyhogy 59 GB-os. Úgyhogy azért a Genshin a sokkal több nagyobb játék, sokkal régebbi és nagyobb játék, úgyhogy az ilyen 120 talán. Nem akarok hülyeséget mondani, de az nagy. Azzal kell. Az NT viszont azért jobban el tud férni. Egyelőre biztos. Nem tudom most így hirtelen mennyi. Mindegy. Well, go ahead and do what you came for. You're here to resolve the anomaly, aren't you? Ez most az sok izé van egyébként. Háttér, art az interneten, úgyhogy biztos találsz jókat. Keeping me imprisoned here like before? Csinálhatok egy kis vizet. Eliminating me entirely, like debugging a code. I don't care. I just don't want to experience the pain of loss ever again. Go ahead. I'm ready.
know it hurts, but that's life. I wish... I know. I've always known. Because we've been one all along. Centrone? I'm fine. It's okay to cry, you know. Cry? You've gotta be kidding me. Save the comforting for someone who needs it, Paimon. The emotional side of my core algorithm. My emotion module has always been fully developed and operational. Elen tried to tell me that too. I've just chosen to ignore her voice all this time. I suppose. Huh. Come to think of it, it's kind of like the aquarium on the ship. The aquarium? The old me took one look at it and saw something I would inevitably lose. So I stopped putting in the effort. Then, one by one, the fish all swam away, and the place became even more bleak and depressing. Pretty pathetic, right? Don't say that. A lot of people would feel the same. It just shows how much you care about what you have. Now? After seeing what you've done with the aquarium, I have to admit, it's like you said. We get to keep the things we gain along the way. And those are things that can never be replaced. Because we choose to hold them in our hearts. Well said. Besides, I've already died once. I'd be stupid not to make the most of this second chance. Right. Earlier you, or your inner self, mentioned something about her wish. What was it? You think that's something you can just ask and I'll tell you? Think again. I may have accepted my emotional self, but I'm not about to go all soft and mushy on the inside and pour my heart out. That said, taking a step in the right direction couldn't hurt. Starting with cleaning some old aquarium tanks of my own. Huh? Metaphorically speaking, I mean. Come on, let's head back to the ship. I need to talk to that Sean. Ez nagyon kis cuki volt. Megható jelenet. Tetszett. Resentful lost souls? You couldn't get comfortable sleeping near the Opera Epicles, right? Well, I bet that's why. The Fountain of Lucine is where all the water in Fontaine gathers. So that's where the emotions within the water converge as well. Hold on. If it's souls we're dealing with, feeling uncomfortable should have been just the beginning. I should have been able to hear their voices or something. And under normal circumstances, I'm sure someone of your talents would have. The problem is, these souls are no longer complete. Remind me how they ended up like that again? You mentioned something about them being split? Yes, it's called soul severing. Renee of the Nartsitzenkreuz Ordo came up with it. After learning of Fontaine's impending doom, Renee thought if he could find a means for the soul to live on in perpetuity, it might ensure the world's salvation. Soul severing was the first step of his. Unfortunately, his theory of the four orthants was imperfect at the time, and a failure along the way caused his physical form to disappear. Jakob, another member of the Nartsitzenkreuz Ordo, sought to carry on Renee's legacy and restore his physical form. He even used some of the people who stood in his way as test subjects for his research. Yes. After Renee successfully awakened, the two continued their research, and all after you saved Fontaine by turning Fontainians into true humans. These souls returned to the ley lines. But the souls severed before Renee awakened had nowhere to go.
doomed to forever wander the Almost as if they exist outside the bounds of this world, unrecognized by the ley lines or fate. No wonder I couldn't sense them. Not only that, but over time, they begin to fuse with other entities. Their inner resentment lured in all sorts of evil beings, which corrupted and defiled them into nothing more than But the full transformation must have been recent. Otherwise, the Udex surely would have noticed. Wait, no, he must know already. That would explain the underwater melazine patrols. No wonder I kept running into officers from the Mara Chaussee Phantom earlier. In that case, let's go find Nervalette and we can sort it out together. No, not just yet. Why not? For one, the diplomatic castle alone would be a nightmare. Even though I haven't reported back to Snezhnaya yet, I'm not planning to leave the Fatui anytime soon. Besides, with me here, success is a done deal. Involving other people would just complicate things. All I need is for Miss Lolly to help pinpoint the location of this monstrosity. Think you can do it? With my eyes closed. This is what I do. I'm a lot better at it than manning a desk at least. But, how exactly do you plan on resolving this soul? Just trust me. I have the perfect solution. Oh, alright. If you're that confident, we'll follow. Why the sudden interest in helping Fontaine with this, Androne? You never knew Renee and the others. No, I didn't. And you're right. This problem has nothing to do with me. I wouldn't get within 10 feet of the Narcitzenkreuz Ordo or its members. But, in his later years, Elen told me he regretted not helping his best friend when he also felt sorry towards Marianne for being too lost in his mechanical research to look after her properly. If he were still with us, I think he'd do the same. He might have a few choice words to say about it, but even after everything, he wouldn't leave his friend's mess for someone else to clean up. Friends shouldn't hold grudges or leave behind regrets. Fixing what happened between him and Renee was one of his greatest wishes. You know, you really do seem a little different now. You mean everything that just happened wasn't for nothing? Why, thank you for pointing out the obvious, Paimon. Just washing off the grime of the past. Turns out, a lot can build up after being ignored for so long. What's this about aquarium tanks all of a sudden? They go off on some grand adventure. What? Now they have their own private code? Stupid. Alright then, Sweet Lolly. Tracking this thing down is up to you. Huh? Oh, right. No problem. You get this, Granny Eatsley! You, come with me to Hotel de Boer for a drink. Right now. Why? Because I said so. Miss Guillotin, I'll report back on the location tomorrow morning. Just need a drink or two first to bolster me up. Well, don't let me keep you. All right, you. Time to go. I've got scores that need settling. Elég az a quest egyébként, nagyon tetszik, Jesus. És fel se tűnik egyébként, hogy oké, hosszú az érződik, hogy 2 óra, az nem. Nagyon jó. Na, pörgessük be az időbe, kezdjük bele a harmadik részbe is. Az Akt 3. És fejezzük be ezt a remek questet. Ja.
Wonder if she's even awake. Good morning. Oh! Bina! Oh, phew. Sure know how to make an Good morning. Nyilván. Mindig csak random megjelenik a Gumbina. Legjobb belépői vannak egyébként. Just finished filming the last minute scene, so I came up to get some fresh air. The others are still down below discussing what the final scene should be. You mean, how it should end? Yes, they're torn between whether the heroine should reunite with her old friend or not. Ah, because the whole point is that she came to her friend's homeland to search for her, right? Oh, Paimon almost forgot the plot. Yes. Director Farina and Miss Chiori think a tragic ending where the two never meet would be more poignant. But Director Xavier thinks having the two reunite would make for a more touching and heartwarming ending. Me? On a personal level, of course I want to see her again. Of course I want to experience that moment where we reunite. Even if it's just for the cameras. But that means an actor would have to take her place. And that makes me feel... Oh. Huh? Yeah, no one's so worried. Making a film is supposed to be fun. Besides, you can trust Paimon on that. Work out. Well, you know. Yep, exactly. Okay, I trust you. I'll just focus on having fun for now. Hello Zoltán, hello, mi a helyzet? Well, look who we have here. Traveler and Well. Oh, the lighting specialist and clapper loader that never were. Yeah. We kind of went AWOL, didn't we? Sorry about that. Seriously, don't worry about it. Everything's going smoothly on our end, so just do what you need to do. You seem to be in better spirits now, Miss Columbina. I apologize if our earlier discussion put you on the spot. It's okay. I'm fine now. The Traveler and Paimon talked me through it. So, what are your thoughts on the ending then? Should we have them reunite or not? We should tie everything up in bows. Huh? Amúgy jó itt ez a hajó, tetszik. Ez maradhatna itt permába. Nem hiszem, hogy itt fog ide. De amúgy is olyan üres ez a víz. Úgyhogy nem tudom. Nem árt neki ez a hajó. We're here. Oh, right on time. Well, yeah. We weren't the ones who drank our weight in alcohol yesterday. What? Are you suggesting Granny can't handle her liquor? It takes a lot more than that to get me drunk. Really? 'Cause, you stopped making sense after a while. Did I? Huh. News to me. I didn't say anything too crazy, I hope. Let's see. You spent half an hour bad-mouthing Aurora, half an hour complaining about work, an hour talking about light novels, and, Paimon kind of fell asleep after that. Are they gone? Hogy fújkál. We bumped into them on the deck. Kis but cuki. they left. Wait, but now that everything with your core is sorted out, what's stopping you from seeing Columbina? She misses you a lot. I just want to deal with this mess first. Besides, this is a perfect chance to make her jump for once. I have to plan it out more. But enough about that. Were you able to pinpoint the location of our target? Of course. When Granny Eatsley promises something, she delivers. Great. Let's Morte region. Wait. This is the Tower of Gestalt. The place the souls were severed. Is that
the source of the resentment? Or is it the narcissism coits ordo in general? Let me come with. This thing's movement isn't fixed. If it's not at this location when we get there, I can use a ritual to summon it. You've already gone to more than enough trouble. I don't mind. These old bones have nothing better to do anyway. Summoning a spirit isn't going to do me in. Besides, if I don't go, they'll just have more inside jokes I can't join in on. All right then. I appreciate it. There's no time to lose. Nyilván a főok az, hogy ne egyedül legyünk Szendronnal. No sign of it so far. Should I start the summoning ritual? Let's drain the water from this floor of the tower first. It'll make it easier to move around. Wait, we can do that? Of course. Alan and Renee both saw the future that awaited Fontaine and even shared a few methods for waterproofing buildings. The principle behind it is... Tetszik a vízhangzás egyébként, amit csináltak a voice-okkal. Itt. Not important. Just unlock the mechanisms in the order I tell you. Ó. De rég használtam ezeket a cuccokat. Nem vettem föl. Buta vagyok. Tetszik, hogy könyvek is. Jók ezek a levegőkönyvek itt. És így leereszkednek így a vízzel. Elektro. Ja, hogy? Aha, emiatt. Yeah, when this thing appears, I'll try talking to the souls inside. Hát mikor tervezed? Hát szerintem kb. Egyébként úgy, mint ma, de nem tudom, hogy milyen hőmérsékletek fognak lenni. Gyorsan nézzek, mit mond így az időjárás előrejelzés számunkra. Kb. Ugyanolyan, mint a mai nap egyébként. Úgyhogy szerintem hasonló időben. Hello Dragon, hello, mi a helyzet? Lehet egy órával előbb egyébként. Hát 3-kor már elkezdem. Hát te mikor tervezed, és akkor szerintem tudok igazából ahhoz igazodni holnap szerintem. Bár 2-nél előbb nem hiszem, hogy akarnék. De inkább ez a 3-4, ami ideálisabb szerintem nekem. Understood. All right, wandering spirits drifting along the tides. Hear me now. Broken souls, silenced, torn apart and forsaken. Let resentment recognize resentment. Let vile entities be drawn together. And in this place, take form. Nice, gratulálok. Én még nem is találkoztam velük egyébként, nyilván. Nem igazán fedeztem még föl. Majd lehet, hogy a stream végén elkezdjük, de inkább a holnapi napon. Holnapi napon szerintem egy jó 8 órás Explore stream minimum lesz. Reggel 8-9. Aha. Elstreamelsz 3-ig? Vagy az hosszú? Előbb fejeznéd be, mert akkor megpróbáltam 2-kor fellőni. Végül is nem lesz annyira vészes, oké, 27-28 fokot mond, de az nem 37. Aha, jó, oké.
mindegy, akkor lecélzem ezt a 3-at, aztán azért ott leszek úgyis, szerintem benyomom majd a körül a streamet, aztán megláttam, amikor így vége fele érsz, akkor így benyomom. De igazából akkor 2-től 4-ig. Ha nem végeznél 3-ig, az se baj, 4 is, nekem az is jó. Elvileg. De mai nap éjfélig vagyok egyébként. Úgyis, hát, hogy is van? Meg kell néznem itt a dolgokat. Aha. Oké. Az fasza. Egyébként így nézem itt a... Hát, hogy milyen meccsek jönnek hogyan vagyunk, de igen, ez csak ma éjfélkor lesz egy érdekes meccs számomra. Ez nem érdekel annyira, de az úgyis tudom, mi lesz ennek a végeredménye. Ez nem már csak vasárnap este lesz. Fasza. Oké. Nagyon jó quest, Dragon egyébként, 2 rész ugye megcsináltam már, és imádom, zseniális, nagyon jó benne Tiszteld, nagyon jó benne Sandron, Columbina, volt benne Návia is, ami miatt még píkebb lett a dolog. De, ja, nagyon tetszik eddig, kíváncsi leszek. Innen már csak feljebb megyünk valószínűleg. Igen, és volt innen meg triplázik is egyet, ugye? Kíváncsi leszek egyébként. Tényleg Dragon. De nem sok foci, itt az interneten nem sok focis kedvelő emberrel találkozom egyébként. Kinek szurkolsz te? Ha már így itt vagy. Meg tegnap is írtad, hogy így mixettél, lettél, és elment. Kinek szurkolsz így a VB-n? What now? Is that it? Tudod, lehet, hogy tudom, miről beszélsz Balázs egyébként, mert az a baj, egy kicsit láttam, feldobta az Instagram. Szerintem tudom, miről beszélsz. Ne mondjuk még ki. Maradjon még hisz. De sajnos ez az internet. Ezért szeretem a sztorit minél korábban megcsinálni, de hát... Ja, nem vagy annyira focis? Jó, én sem vagyok akkora nagy focis, olyan hatalmas nagy szurkoló, meg annyira nem izgat, de azért én azért követgetem. Mert hát, miért is ne? Én egyébként a norvégoknak szurkolok elsősorban, hát aztán a spanyolok, meg hát még az argentinnak, akiknek tudok körülni. Ha nyernek, hát 2 csapatban még szurkoltam, a japánoknak meg a koreaiaknak, de a koreaiak gyorsan kiestek, Szom miatt szurkoltam nekik, egyik játékosuk miatt, akinek utolsó VB-je volt. Meg a japánok mert tök jól játszottak, nagyon tetszett a játékuk. Sajnos Brazilt kapták. Na mindegy. Ennyi volt a fociról való témázom, és sokan nem szeret, vagy sokan nem követik itt azért. Meg amúgy is sztori. Ja, amúgy igen, amíg az tény, hogy az azért crazy. Annak örültem egyébként, hogy ők elvitatták, de itt az ideje, hogy kiessenek, én azt mondom. Oh! Szia! Hey you! Or whoever's inside of you. I need you to listen to me. I'm a descendant of Fontaine's Lord Artificer, Elen Guillotin. I can make you whole again and return you to the ley line. You just need to work with me here. Szerintem annyira nem. Nem követtem egyébként, láttam, hogy voltak izék, de szerintem az a ghoul az lesz volt, amiről azt láttam ilyen magyarázót egyébként. De egyébként ez a 2-1 ez azért jó, mert mégiscsak hát a mai nap hajnalban történt, és hát július 3-a van, és hát pont egy éve ilyenkor hunyt el autóbalesetben Jota,
és 21-es messzámmal játszott a portugál válogatottban, és 2-1-re nyertek pont a portugálok, úgyhogy ez egy W script, én azt gondolom. Hát remélem, hogy nagyon verik mind a kettőt egyébként, remélem, hogy itt most spanyolok nyernek, de azért ugye a portugálok legyőzték a spanyolokat a nemzetek ligájában nemrég, döntőben. Mondjuk büntetőpárbajjal az tény, de remélem azért itt a spanyoloknak kell szurkolok itt azért. Ja, igen, egyébként itt egész nap lesz stream, először Sessinek, aztán nekem, úgyhogy el van beszél, ezért van itt ha már így közös Discord szerverünk van, közösséget építünk, akkor hát megoldjuk azt, hogy néha egész nap legyen commentetek. Hát egyébként ez azért van szerintem, mert nem Balázs, majd vasárnap fog pullolni. Egyébként, hogyha szeretnél ezekre az infókról értesülni, mert most kiírtam ezt Discordra, hogy mikor lesz a stream, mikor vannak streamek, felkiáltod a Discord, ott a Discord szerver link, és ott ki vannak írva a dolgok. De igen, amúgy a portugálok, hát nem tudom, az a helyzet szerintem, hogy nagyon erőltetik Ronaldót, és szerintem Ronaldónál azért vannak már jobb játékosok, fiatalabb játékosok, akik talán kezdőnek jobbak lennének. Na, hol mentek nyaralni, Balázs? Ha ez így publikus információ, hova mentek? Egyébként hétfőtől én sem leszek itt, úgyhogy akkor nem is tudtél streamelni. Jó van, azért végig kellett nézni egy-két ütés még, de komoly cutscene-ek. I told you I'm not like them. I'm stronger. Inverted. World formula. Reversion. Be at peace among the tides. Lost souls. Epic cutscene, epic cutscene. Is it over yet? Told you it'd be a piece of cake. How did you do that back there? That creature was nothing special. Add a bunch of souls with nowhere to go, a touch of malicious energy, a few impurities, and a whole lot of resentment, and that's what you get. All I did was separate the original souls from the rest of the filth, allowing them to be accepted by the current rules of the world. The principle behind the world formula is divergence. Starting from a point of origin, it deconstructs and reconstructs the possibilities of the world to find certain answers. So,
it would follow that reverse calculating the world formula allows us to achieve convergence and restoration instead. Using a numerological array, it's similar to the concept of homological reduction in mathematics. I reduced them to that meant... never mind. Judging by all the blank spaces, I'm guessing you don't actually care. I think I finally understand how Outlanders feel when I ramble on about shaman stuff. Point is, it was super impressive. You're just realizing that now. Enough about that. We should get going. I'll go reset the mechanisms inside the tower. Well, that's one old mess for the books. Feels nice to do a good deed every once in a while. You help everyone out a bunch and not cry too. I wouldn't be so sure. I'll be heading back to the Fatui soon enough. You two are too trusting sometimes. Fine. Just don't say I didn't warn you when it comes back to bite you. Well, where to next? Back to the ship? Yeah, your personal business, the narcissism thing, it's all resolved. That means you can see the people that need seeing now. Right, Sandrone? Everyone's gonna be so happy you're back. You wouldn't catch me dead admitting to this before, but... yeah, I really have missed everyone. Colin Beana's a special case, though. This time, I'm definitely getting her back for all her annoying antics over the years. She'll sense me coming from a mile off. How am I gonna... Sandrone? Is it really you? You're back? You didn't tell me. You avoided me. Why? Sandrone? Now we're even. I missed you so much. That makes one of us, idiot. I'm here, Columbina. Aj, nagyon kis cuki volt. Én ebből láttam egy kicsit egyébként. Sajnos, de ez ugyanolyan erősen ütött most is, hogy így tudtam, hogy ez fog történni, ennek ellenére. Úgyhogy... ja. Don't ruin the moment. Or I'll start thinking about how you teleported me to a random location after I explicitly told you to stop doing that. And scene! Bravo! Bravo! We got it! This is exactly the ending I was hoping for. Huh? Where did you just go, Miss Columbina? You vanished, and then the next second you were back hugging this, new friend here. That was all on camera? Ja, hát tényleg, hogy a Sawyer egyébként tudta, hogy Sandrone az van, és azért akarta ezt. Yeah. Well, the camera was already rolling and it happened so fast, so... Hold on. This must be... Yep, my best friend. The one I was looking for. I never thought I'd actually get to see her again. I'm just... happy. Yes, the film got a happy ending
It's all thanks to you, Sandrone. Sandrone? You couldn't stop being annoying for 1 second? Aj, zseniális. Kurva jó. Nagyon jó quest. Ah. Mit csinál? As expected, going to the opera house is the true way to enjoy a film. You get to see the audience's reaction in real time, too. I can't believe you let us include that in the final cut, Sandrone. You even agreed to help us reshoot a couple of shots. Thanks a million. Most of it was caught on camera already, so it's not like I had much of a choice. Besides, the film I'm in is going to be anything less than perfect. Ennyi. What are you laughing at? Nothing. It was just interesting to see us on screen together. I'm glad this moment is going to be preserved forever. Just a pity we didn't take home the Farina Award this time around. Well, artistic films can rarely compete with commercial ones. You should have prepared yourself for this the minute you changed the script. True. Oh, did I hear someone mention the Farina Award? Come on, don't gloat. I won't. Our crew winning the Farina Award was a team effort after all. Costume design, script adaptation, ooh, and the practical effects. Hát nyilván az, ami Návia szerepel, nyilván az Explosions even made me jump while azért we were filming. csak, ja, A hát lot na. of the effects were based on actual items the special patrol confiscated from criminals. Egyértelmű, hogy az nyeri el ezt a díjat. Right? But it turned out amazing. Really brought the thrilling scenes from the novel to life. Fontaine's film industry is seriously impressive. Which film did you know first, Lolly? Isn't it obvious? Great Detective Herlock, of course. That's the whole reason I'm here. Tök is szép. Mit cuki. Milyen jó kis pószter, tetszik. Ilyet lehet ide, hátulra a falra. Egyet. You all should be proud, though. A lot of critics are saying really good things about your film, too. Longing and loss. Egyébként ez is jó, Even mert... after it's gone. Na. It's a film that makes you think about life. Well, that is what the art of storytelling is for. Watching a film with friends is so much fun. There's so much to talk about. Ooh, let's throw a celebration later then. We're all old friends. Oh, we could find a place and chat to our heart's content. How about the winglet? That's perfect. Friends and family are more than welcome too. So if you want to bring people, don't be shy. You all can head over first and make yourselves at home. I'll bring over some refreshments in a bit. I just have one more stop to make first. Can I come? Fine. Not like you'd listen if I tried to stop. Nyilván nem. Jó lesz az, aztán ott ki tudok menni könnyen. Jaj.
Ó, az a izé. Sír. Wait, is this? Yes. Here lies Lord Artificer, Elaine Gaeltan. This is his grave. Oh, I'm sorry, Ellen. I'm sorry this is the first time I've been back since leaving Font. I got your gift. I even cleaned up one of the Narcitzenkoit's Ordo's messes along the... Our home is just as quiet and warm as it always was. The flowers in the garden are still thriving. Polonia received irreparable damage in battle. I should have taken better care of your invention. Polonia was family to me. Just like you. You always said I was a fast learner. But I'm not so sure. It took me far too long to learn the things that truly matter. I never said this to you back then, but thank you for creating me. For giving me the chance to experience life. Being your family meant everything to me. Absolutely everything. Can I say a few words as well, Sandrone? Don't need my permission. Hello, Mr. Guillotin. I'm Sandrone's friend. You don't need to worry. Sandrone is doing great. Not only is she a brilliant scholar, she's made a whole bunch of friends, too. And she takes great care of them. As if. She'll never admit it. But she's always there when her friends need it the most. I wouldn't even be here without her. So, if she ever needs help, her friends will be there in a heartbeat. Including me. That's what best friends are for. Columbina. What else? Oh, she likes drinking bitter coffee, listening to piano music when she can't sleep. Turns out she even likes giving hugs. no, wait! Don't tell him all that! Huh? I don't understand. I didn't think you'd want to hide things from him. Well, yeah, but there are still things I don't want to say. Okay. I'll come by myself and tell him for you then. That's not what I meant! Ay Istenem. Enough with the speeches. If no one has anything else to add, let's just leave it there. Should we say a few words too? Kinda seems like Columbina said it all. Oh, come in. Goodbye, Ellen. Fú. Ó, az a quest nagyon. Nincs teljesen vége. You made it! The party's already started. Oh, but, you didn't bring anyone else along? I thought you were Liek. to invite some friends. Nevület is itt van. We did invite a friend, actually. She'll be here soon. She's even bringing some desserts to have over tea. You should join us later, Miss Marina. I do love Escofia. This seems like a fun occasion. És itt Let's go van. talk with Good idea. We'll introduce you to all our old friends. Ja, ott van Návia is. Meg Klorind. Őket hagyjuk a végére, mert a főszereplőket kell a végére hagyni. Mr. Baptiste and Veronique! You're here! Friends of yours. Veronique is the prop manager for Musketeer Pictures. And Mr. Baptiste is the author of the Two Musketeers. Yeah, former prop manager. Now we're just two criminals serving our time. Thanks to Duke Risley and Nurse Sejuin looking out for us. Not to... You make it sound like I'm giving you special treatment. I just think the method of
justice you chose to pursue is one people can respect. You are far too modest, Your Grace. The only reason we were even able to come to the surface for the festival is because... It's also just good for the physical and mental health of the prisoners in general. Anyway, I suppose I have you to thank for keeping the winglet in such good shape. I never knew she could look so striking. I didn't do anything special. It was mostly the Traveler and the others. Don't sell yourself short, Miss Guillotin. You are the current captain, after all. Do you mind if I leave up some of the installations so the people back at the fortress can also enjoy the aquarium? Huh? Like I said before, I just think it would be good for the inmates who clean and maintain the winglet to see their work put to good use. Besides, maintaining an aquarium is sure to be a lot more interesting than scrubbing rust off the walls and deck. Of course I don't mind. I'm grateful you even want to keep it. Great. That's amazing, Sandrone. We should go hang out at the Fortune later then. You do know you just invited me to hang out in prison. Granny Eatsley, you're really not going to let us borrow these cute little stuffed toys for our magic show? First of all, Seat Lalline and Eats Papa are Chi-Chi meal. They have inauspicious star sealed within them, and they're my helpers, not But the Grin Malkin Cat and Boggle Cat box are Linny and... Agreed. We've never had a Chi-Chi meal pop out of our hats before. It would be quite the surprise. Masters of the Night Wind. Mi ez a párnarágós cucc? Párnaharapós cucc. I'm terrible at dealing with requests like this. Oh, Traveler, quick, save me! You think you're so funny. Lady Sandrone. Lady Columbina. Hello. Don't look at me like that. I don't have any mechanisms for you to break. Don't be fooled by my sister's demeanor, Lady Sandrone. She's just as delighted as the rest of us to have you back. A módusz nekem nagyon tetszik, én imádom. Hát szerdán, amikor nem tudtam játszani, ez az egyetlen dolog, amire felléptem, kb. Azt, hogy megvegyem. Jó napokat megcsináltam, és mellette vettem meg. Betáraztam Velkinekből, hogy legyen elég kristály, és megvettem. Well, I suppose when I'm not so busy, I could find some time when Arlecchino is around and bring over a few gifts to the House of the Hearth. Bár nem a kedvenc skinem egyébként, de nem tudom. Jobban szeret az a ganyús, a jelános mindenképpen, jelános az a top 1 skin nekem talán. De ganyú. Aztán lehet, hogy azt itt nem tudom, most így hirtelen nincs meg mindegyik. Ja, nem tudom. You're too kind, Lady Sandrone. I'm sure just your visit alone would make Father more than happy. I just need to borrow them for a bit. I'll pull them out of my hat, give them a quick hug, then give them straight back. Ja, nekem most pont nem volt egyébként, hanem így inkább akkor előre vettem őket. Nem tudom, 470, vagy nem tudom, 160 napig van, vagy meddig. Úgyhogy ja, nem most pont így nem volt. Csak 20 napra már csak. Szerintem sokkal jobb, hogy Citalin, én szeretem a Citalin alapskinjét is, úgyhogy nagyon szerintem jó, hogy ez így van, és kapott egy ilyen skint. Nem hiszem, hogy azt kellett volna lenni az a default skinnek. Egyáltalán nem gondolom ezt, mert ez is jól néz ki. Sőt. A nevűnek nekem is jobban tetszik az alapskinje egyébként. Oh, I could lend you pair, so you have something to hug in the meantime. He gives really good hugs. Én néha így elnyomom egyébként, meg ilyenek. De most, amikor bejön egy olyan skin, akkor előre veszem pár hónapra. Aztán meg van oldva, nem? Úgyis megvenném, akkor miért ne venném meg előre őket? How about this? You can have 2 VIP tickets
De egyébként nyilván jól csinálod te is, de... De ja, most meg tudom menni később is, amikor bejön a skin. Right next to each other? Yep, super quiet. No one will bother you. I'm sure you'll have a great time. Fine. Nézzük Eszkót és Sárdattat. Let's not get too ahead of ourselves, Director Lapine Pauline. What was in that piece of cake you just handed her, Escoffier? Maritime flowers, eggs, flour, same as all the other pieces. What? You think I tampered with it? Playing a detective in real life now too. Ja, fasz. Miss Lapine Pauline. Master! Wait, what happened to your face? Why are you crying? Never mind my face. Here, let me introduce you. Things are sounding lively over here. Oh, look who it is! Perfect timing. I was so Hát busy igen. with the shoot, I feel like we barely Hát got to talk. igazából Escoffier nevű francia séfről kapta, azt hiszem, a nevét. Úgyhogy igazából, ja, vagy hát gondolom én, hogy van ez a... Utána googliztam egyszer. Úgyhogy inkább... De egyébként, ja, nyilván értem egyébként. De actually igazából, na. Szóval, hogy itt azért mondjam itt a okoskodásokat. And the elusive Miss Guillotin. It's great to see you. Thank you so much for letting us use the boat free of charge. Oh, right. Introductions. This is Miss Charlotte and Miss Escoffier. That's kind of you. But I didn't really do anything. If you want to thank someone, it should be the Duke or the people who keep the boat in such good shape. Right, right. I'll head over. Miss Columbina? Yes? Could I interview you sometime? I'll treat you to some more for the trouble. There's only a limited amount available each day. Oh, but it's an absolute must-try when... Oh. Sure. Bold of you to use my own cake as a bribe right in front of me. You know what? When else are we all going to be together like this? Are we going to toast? Yep. Come on. Mit csinál? Aj, kocintod mindenkivel. Á, Istenem. Nevű lett. Yes. I can only hope my presence does not make anyone ill at ease. Who's this? All right! This is Nervalette, the Eudex of Fontaine. And this is Columbina and Cendrone. Greetings. Hello. These two must be the Fatus and former Fatus related to the recent incident in Nordcry. I read about them in the diplomatic report. The Eudex? Oh, the dragon that cries a lot. Oh, well. Jeez, Columbina. That's your takeaway from all those Fatui memes? Seriously? Is that truly how I'm portrayed in the Fatui's intelligence? You must put a lot of people in prison then. Well, it would be more accurate to say I pass judgment on their crimes. All trials in Fontaine strive for fairness and justice, so as to avoid imprisoning the innocent. So, only the people who deserve it get sent to prison. Well, deserve is quite a subjective metric, is it not? At the very least, I can promise that in every trial over which I preside, I make every effort to deliver a fair verdict. Á, Istenem.
Ez a nő. For the love of... What is she doing now? You seem like a good dragon. Not the kind that throws people in prison for no reason. Isteni. I think we can get along just fine. Well, thank you. She punched me because... Sorry, Nermalad. She thinks that's a sign of friendship. Where does she even pick up weird habits like that? I see. I believe I have observed people on the streets of Fontaine expressing affection in a similar manner. I suppose I now know what it feels like. Yes, quite. You know, these two are surprisingly alike. Aj, zseniális. You made it. Sorry for starting the celebrations without you. No worries at all. We're just glad everyone's having such a great time. Oh, right. You've probably seen them around already, but let us introduce you for real. This is... Miss Columbina and Miss Guillotin, right? Oh, we saw the film you were in. It was so touching. Yep. This one started bawling her eyes out right next to me in the theater. I know. I didn't bring nearly enough tissues. Thanks. We saw your film, too. I memorized all your names. Oh, guess we can skip the introductions, then. Our effects were pretty over the top, right? Some of the extras in the big scenes were actual members of the Spina di Rosula. So basically, your contribution was creating realistic-looking chaos. That wasn't the only realistic aspect. Miss Chevres and Miss Emily were also kind enough to lend their expertise on criminal investigations and... Oh, it was nothing. I was just honored to take part and help out. Wow! No wonder your film turned out so good. You basically had an expert in every field. Talk about stacked crew. Oh, speaking of, want to join in on a round of tabletop troupe later, Miss Columbina and Miss Guillotin? I mean, what better place for a party than a party? Here we go again. That sounds interesting. Yes, persuasion successful. What about you, Miss Guillotin? I guess one round couldn't hurt. Critical success. Oh, looks like Arlecchino's here. Come on, Columbina. Ki gondolta volna, hogy ő Let's go have ourselves a tea party. a vendég. Well, it's been quite some time since the three of us gathered to drink tea like this. Yes. But your tea is as good as ever, Sandrone. Of course it is. The pastries you brought aren't half bad either, Arlecchino. I'm glad to hear it. Are they to your liking, Miss Farina? If I remember correctly, this particular cake is your favorite. Yes, thank you. The tea and pastries are absolutely delicious. I can't believe I'm casually sipping tea with 3 harbingers. Or are some of them former harbingers? Who knows? Due to diplomatic reasons at the time, our last tea party was rather tense. Wasn't it, Miss Farina? You have my apologies, but this is simply a casual gathering of close friends. So I do hope you can relax and enjoy yourself. Of course. I appreciate the hospitality in both cases. Next time, let me be the one to treat all of you. I'm sure we'd all be delighted to have you join us more often. The same goes for you two. Of course we should do this again. Pályma nyilván. Been together by this point. This is nice, Sandrone. It reminds me of the happy times back in Snezhna. Yeah. To be honest, I never thought these gatherings would feel this lively ever again. Well, I think I speak for all of us when I say we're truly glad you're back, Sandrone. Me too. I've realized that holding on to what matters doesn't just mean protecting what you already have. By reaching out and striving for something new, you can gain much more than you think. No, that certainly doesn't sound like something the old you would say.
say it once, so don't get used to it. Who knows? Perhaps your tea parties will only get livelier from here on out. Once you return to the Fatui, we'll have more opportunities to keep in touch in any case. I want to spend more time together too. But I don't want to go back to the Fatui. Well, Notcry isn't too far from Snezhnograd. It shouldn't be hard to find a place where we can all get together. Oh, and then I can sing for you. And some of your favorite music. Just like the old days. Speaking of music, I spotted a mechanical piano below deck. Is it yours, Miss Guillotin? Yes. Reclaimed, I suppose you could say. Why don't you play something for us? Huh? In front of all these people? Yes, why not? You play so well. Yeah, come on! Just a little. Please? For the love of... Fine! What? Hoppá. Milyen zongora. Merre van véve a hangja zenének? Viszonylag. Ó. Most akkor visszaveszem az elejébe kicsit. Hát sajnos a zenék le volt véve egy kicsit. In-game. I'm not sure I should be in this one. Of course you should. You might have primarily helped out another crew this time, but you're still a... All right, thanks. I'll still... Can I be in the picture too? Of course, Miss Veronique. I would have loved to have you in... Thank you, Director Xavier. Do I really have to be front and center? You're one of the best actors! Of course you do! Nervous? No. All right. Look at the camera. And 3, 2, 1. Musketeer Pictures! A kis cuki képecske. Na. Igen. Hát ez szomorú. De hát ez ilyen. De mondjuk elektro volt, és alapból nem elektro volt beállítva, úgyhogy ez a... Ugye elektrót kaptunk a izében, harcban. Szóval, hogy... Ez mindenkinek elektro. Mert abból nekem pyróra van állítva. Úgyhogy ez... Nem feltétlenül csak az én saram. Hol van a Traveler? Ja, itt van. Ja. Na. Fú, egy remek quest volt, basszus ez. Nagyon remek quest volt, nagyon tetszett.
Gyűlnik a vis. Na! Rá kéne nézni erre a minigame-re egyébként közben. Most, hogy itt végeztünk, de emlékmósról mindjárt jövök. Na. Szóval, nézzük meg ezt az event cuccot. Ja, már be van ide kell jönni. Oh. Underwater mobility device I've been working on. Huh? It's just a simple mechanical device. I saw the way you were catching. Was it really? It was inefficient, unskilled, and completely no need to apologize. Everyone has their own ways of doing things. But seeing as you plan to keep the waters of Fontaine are home to more than just harmless ornamental fish. There are plenty of predators. All right. Oh, and if you're going for a swim. Abba. Elkiúztak így a... Hogy kifekszenek szegények. Ó. Hát este az egyik, így gyűjteni kell ilyen cuccokat. Nem tudom pontosan hogy néz ki, hogy van ennél több. Nekem egyébként ez tetszik. Várj, ott hagytam a rákokat szegények. Ó.
Hogy a... Ugye mit összegyűjtök. Szóval ennek van egy ilyen inventorim. Szóval nem tudok mindent elhozni. Egyébként ez tetszik. Így rákot el tudunk rakni. Most elhozom így, aztán majd még biztos találunk. De nyilván, de így többet kell hozni. Aha. Fel kell tapasztalni. Ja, hoppa. Ez kellett volna. Amúgy se volt, erre gyűjtünk. Várj, tudunk is növelni. Én itt el tudok menni feljebb itt keresni dolgokat? Van értelme? Aha. Így van egy nagy, aha. Ilyen körben tudok itt elmenni akkor. Nice. Ja, várj. Ez nyissuk ki. És most így néz ki. Nice. Azt jól látom, hogy most 3 megy így el. Nice. Adom. Bele a chestbe. Egészen hasznos ez a hátizsák fejlesztés, sok időt hozzáadott, de gondolom akkor mi a 4 szint van, akkor még ezeket fogja 1, 2, 3, még a maradék 3 szintben. Ja. Ja, már megvan itt a... Akkor használjuk el, mert úgyis elvesztettem egy fél szívet. Ez bőven van még hely. De 55 percen van, látom. De nem tudom felvenni a rájákat. Triggerel, hogy nem tudom azt csinálni, amit akarok. Jó, hát egyelőre még egyébként el tudom hozni ezeket is. Aha.
Sokan rákom úgyis, úgyhogy... Ki lehet dobni 2-t, így. Ó. Ah. Nem tudok itt még kimenni. Ugye nem ennél kellett. De még van egy ilyen cucc, amit meg kell ölni. Ó, van itt egy szuper ráda. Egy ilyen precious chest. Az lehet, hogy jobb útot ad. Az én a... Jó, hogy nem mentem ki. Aha. Oké. Ezt mindenképpen. Jaj. De ne húzz le pont. Na. Csak nyugtam maradsz. Jó, elkaptak. Fuck! És így kell válaszolnom, miket veszítek el. Ó, és így. Á! Hogy azokat viszem el? Á, nem olvastam, olvasni kéne. Mindegy. Na. Azzal kéne kezdeni, azzal az utcára. Ja, aha. De meleg van. Aha. Hát igen, itt bele kell így fektetni az időt, meg ilyenek. És akkor majd tudom, erősebb lesz, mint a dolog. A damage. Az jó volt. És azért lövök hálát, mert belefejezhetem. Oké. Leesik minden szép lassan. Oké. Na. Igen, lehet, hogy valami más. Ezek ez lemegy a izé. Azek, ó, és az 2-t is tevész egy ütéssel. Ó. Fuck. Ezért kéne használni egyébként itt szerintem.
Egyébként itt szerintem jobban járok egy ilyen területi sebzéssel egyébként. Úgyhogy lehet, hogy itt kéne használnom ezt a medúzát. Ja, csak még itt nem tudom található egyébként esetleg. De lehet jobban járnék azzal, mint ezzel. Még ha nem is nem tudom felfejezni. De nem tudom, ki kell tapasztalni. Egyébként akkor azt kéne talán, hogy így több körben megyek így. Vagy nem tudom. Nem feltétlenül azokat a szarokat kéne. Nem lesz a milliászlázast fix, nem. Ezután felfedezem. Jövő itt vannak felettem. Valahol. Ja, arra. Nem volt jó összeg. Ja, ezt még itt azért karcolgattam őket. Ha eltalálom egyáltalán. De elég sűrűn. Ott kéne... Most... Ne... Az, jó, de így jó, ha őt találom el, akkor... Ugye, Jó. Jó. Mit vigyünk ki? Várj, tudok ilyet vinni, ezek jobbak. És a íze az jobb, az ennyit ér. Jó, nem tudom, nézzük. Az atakot kéne fejlesztenem. Vagy a HP-mat? Az sem lenne rossz egyébként. Hát szerintem maga az alapdamage kéne nekem. Csak ez 4000-be kerül. Plusz egy ilyen. Úgyhogy menjünk a HP-re rá. Csak... Ehhez még kevesek vagyunk. Ezeket csinálgatni kell, ezért kapni kell aranyat, tudni tudnék fejleszgetni. Az jó volt. De azzak beakad a izébe. Kőbe.
ott van egy precious chest. Lehet, hogy csak így kéne mennem folyamatosan a izé mellett, a boss mellett, és nem kéne célozgatással baszakodni. Nézzük meg. Jó van. Ha becélozna, az jó is lenne. Ilyenkor lehet, hogy ne. Bazzeg! Miért nem? De miért nem célozza be automatán? Nice. Nem félek valahogy. És valahol most, ha lejár az időm, akkor automatikusan kidob, vagy valahol ki kell mennem egyébként, akik ezt csinálták már esetleg. Ja, circle. Kettő ilyen izét kell, még ki kell vinnem mindenképpen egyébként. Vagy csak egyet kell. Mindegy. Lehet, hogy ide kell menni? Ehhez. Aha, oké. Nice. Jó, hát rájöttem a taktikára közben. Itt a rája ellen. Így már csak ki kell szenvedni. De van most pénz.
Az a mindkettő jó, itt kapunk. Movement speedet is kapunk, az 3000-ért. Maradjunk a damage-nél egy nem tudom mennyit, remélem sokat számít. Azért. Ó. Hát csak azt tudom, hogy... Azt tudom csak fejleszteni, vagy megtartjuk későbbre a pénzt, nem tudom. Vagy ez... Mennyire fontos ezt felizélni. Nem tudom. Ugye ezeket mindenképpen meg kell csinálni egyébként. Még kell nekem egy darab zöld dangerous creature, aha. És... Ja, még ezt meg kell csinálni. Ja, ott van a izé. Ja, meg is halt az is. De ebben már van egy, jó. Ó. Átadtam közben véletlenül. Mindegy, jó lesz az is. Aha. Hát, egyébként... Ez mennyi? Ez itt többet ér. Aha, ennél nem ér többet, ezt nem tesszük ki. Jó, elvileg megcsináltam azt a cuccot, úgyhogy kimehetek.
Jó, 1500. Mit akartam megvenni egyébként? Milyen upgrade? Ja, staminásat. Nincs meg. Vagy lehet, hogy csak akkor működik, amikor be van aktiválva. Akkor most csak azt megcsinálom gyorsan. Azért gyorsan meghalnak, jó ez. Na, menjünk oda. Ez igen. Nem akartam beszállni. Nem is értem, ide jövök ezek mellé, akkor ezeket vett föl játék. Várni kell egy kicsit, míg felvehetővé válnak. Oké. Okay. Oda kell menni. Nem is ez az a ikon. De ott van még egy ilyen is. Már írtam mondtam Balázs, hogy nem lesz ma milliasztrázás. Mert még rengeteg felfedezésem van minden, úgyhogy ma nem lesz milliasztrázás. Milliasztrázás csak akkor játszom, hogy tényleg nincs semmi content a játékban, ami úgy értelmesebb. Ez 3. Egyiket így. Ja, ezt nem jó. Ez már 2. Most összegyűjtök egy rákot valahonnan. Aztán kimegyek. A rákot befér a egy széles, vagy egyszer egyes területre is. Vagy esetleg itt valami. A kanál is várja. Okay, az jobb is. Így. Okay. Nice. Szerintem ezért is vagyok ki, amikor így összegyűjtöttem, hogy jó, akkor megvagyunk, akkor jó, menjünk ki. Kéne egy nagy rákot keresni majd. Jött aki, aha. Tudunk valamit csinálni? Nem. Ide bekerültek a dolgok. Ott van Siege. Hello there. Miss Cuton mentioned you've been running an aquarium. Naturally, I accepted her invitation to come. Great! Been heading her siege around. Since it turns out looking after animals is, but that's the thing.
Not all fish are well behaved. The word from Officer Seth is that certain wild fish have been getting unusually aggressive lately. Apparently, I was wondering if we could invite them to the aquarium for some rest and relaxation. Once they're here, I can look for a way to cure their sudden bad temper. That way, we can help the fish and the waters return to normal. And you can add some unique What a wonderful idea! Alright, I'll give you all the intel I have. Igen, ez a... Én is Minecraftozom. Miért csak most kell ezt? Jó van, mondja picsába. Mármint, hogy na. Szóval... például Minecraftban is mindig tetszett gyűjtök. És hogy hát még biztos valamire lehet használni. És hát, szóval, hogy egyébként amúgy jó, ott azért... az esetek többségében azért én találok a legtöbb dolognak valami használati vagy valami használati lehetőséget összességében egyébként, de azért vannak olyan dolgok, amiket így soha nem fogom, szóval hogy minden random virágot meg nem tudom ilyeneket összegyűjtök és így. Jó, végül is azt tud festék, na, a festéket lehet craftolni belőle. Na mindegy. De ott én is ilyen gyűjtögető vagyok, és mindig ilyen hatalmas tárolókat kell építeni, hogy mindent el tudjak raktározni. Az igen. Very big damage-ek. Ugye úgyis kell keresni valamiket, hogy amik tud így amik miatt úgyis meg kell majd változtatni, hogy hogyan vannak ezek téve. Na. Hoppá. Aha. Köszönöm a kiváltást. Ez 400-as. Jó, menjünk ki, mert már nincs hely. És megöltem a rájött dögöt. Hoppá, 2000.
800. Azért megéri ezeket megölni, mert azért sok lóvét adnak. Ezek a ráják. Ó. Oké. Aha. Tehát lehet kezdeni fejleszteni ezt is. De én inkább a hátizsákot fejleszteném először. Az jobb befektetés. Csak az a vagy addig fel ki. Oké, tudom, kösz, hogy szósz. Feltűnt. Egyébként tényleg. Aha. Jó, akkor a rákot azt csak a végén kell megölni. Egyébként. Hát jó, oké, meg lehet ölni előtte is, de... Azért nem... Ez a quest ügyileg úgyis meg kell ölni a végén majd egyszer, úgyhogy... Előtte lehet, hogy inkább... Megcsinálok minden mást. Ú, 10k damage, nice. Adom. Meg kéne keresnem azt a 2 izét. Rákot. Ilyet ilyen 2 ilyen izét. Legalábbis. Ha egyet találok, már az is jó. No. Ott van egy izé. Olyan rák. Lehet, hogy nem ezzel kell már kezdeni egyébként a... Hoppá, bír! Köszönöm szépen a 7 fős raidet. Hello, hello. Mi a helyzet? Adtam NTS-tél. Tankos ám a dög. Főleg level 1-es skill-lel. Meg ha valami itt még lő közben. Ki tudom szedni, nem. Vagy lehet, hogy csak béna voltam. Most tettem egyébként, vagy most 50-es tettem nemrég. NTL-be, meg hát ki... És annak a rivartjából kiesett... Fadia végre egyébként. Standardról, úgyhogy... Fájnyelni, meg hát ott... Észrevett, szóval ott van egy kis pullási sztori egyébként NTL-vel. Szóval észrevettem, hogy
közel vagyok a káosz jármű skinhez. Pár, 10-valamennyi is kellett, úgyhogy elviseltem addig, és 120. púlra, vagy lesz egy 119. púlra, azt hiszem, nem 120. púlra dobott rá a izére, a skines útra, és a következő púl, a 121. meg a skin lett. Úgyhogy a 121-ből a 3-aztán megkaptam a skint is. Figyelj, én azt hoteli skint azt nem kaptam meg én így előre. Ott azért nem voltam ilyen szerencsés. Bár ott máshogy voltam szerencsés. Bár azért az övékenek egyébként még 3-at lehet megkapnám. 3-at lehet, hogy még megkapnék addig. Ha elmennék 200-ig mondjuk, nem tudom, úgy gondolom. Jó van, akkor spameljük őket, te ki? Egyet meg kell megszerezni mindenképpen. De akkor már megoldjuk mind a kettőt. Aha, hát nekem nincsen én inkább azokat szerintem, aki magasabb övékenekre, akiket akarok. Bár a következő patchben lehet, hogy kiszedem mind a kettőt, és azért mert hogy hívják? Shinku, vagy nem tudom, valami ilyesmi neve van, nem tudom, most nem teszem pontosan. De ő tetszik. Írói pedig egy healer lesz. Ő az, akit inkább meta ügyre szedek ki. De egyébként tetszik is valamennyi a karakter. Nem a nagy kedvencem. De őt csak ki akarom szedni, hogy legyen egy jó healerem még. Meg egyébként anima karakter. Úgyhogy ő neki inkább a meta az oka. De azért mindent elnyomok majd Shinkura, meglátjuk, vagy nem biztos, hogy ez a neve. Az első mondod elnyomok mindent, vagy hát nem tudom, hogy mindent, mert egyébként a skinje neki annyira nem tetszik a pullos skinje. Úgyhogy lehet, hogy igazából kihagyom. Hát jó, de hányas sövéken sebeznek annyit? Azért az fontos. Nem mindegy. Meg hát még azért vannak még szerintem ott buildek, ott azért már lehet, hogy jobban állnak a buildekkel. Hát én most nem húztam fel egyébként a karakterek. Ó, azt már meg kell csinálni, de ezt most menjünk ki. Ja, pont felettem volna azt. Szóval, hát most ugye nekem egész jók a buildjaim, de azért van hova fejlődnie. És nem tudom, azért hotori damage-elget a haton egy ultiból sokat. A legnagyobb single damage az ilyen 60-70-nek át szokott lenni, attól függ, hogy milyen buffokat kap. Úgyhogy, ja, nem tudom. Hát, igazából annyira nem érdekel az, hogy ki hogyan játsz a játékot, ki milyeneket damage-el. Én el vagyok azokkal, amiket... El vagyok a saját tempommal. Azok pont elizéltem. Szép volt, GG. El vagyok a saját tempommal, nem foglalkozom mással. Úgyhogy... De nem ezt akartam, akartam nyomni. De ez nem így... Ó! Végre első dutyi.
Úgyhogy ja, nem foglalkozom mással ennyire. Most töltök egy kis vizet, mert elfogyott. Na. Oké. Folytassuk. Csináljuk meg ezt. Gyorsan kapták itt a kombót. Ja, nem tudom. Figyeld, valami van a build-el, ami nem okés. De mire rendesen ki vannak téve ugye ezek a modulok, meg minden. Fel vannak húzva a fontos aspirability-k. Hát ezek nekem jönnek szerencsére értelmes darabok. Bár annak azért szemerősebbek, de most kaptam egy nagyon komoly darabot Chaosra. Bár az ottakom kevés, viszonylag szerintem azért az 1800 atok az kevés, de 97-es crit rate mellett van 160 a crit damage most. De az attackon azon kell még gyúrni. De ja. Bár szerintem mert változtatnom kell, mert szerintem a laksan damage és main stat az jobban fog majd jönni, mint a crit rate, de olyan még nincsen. Ez 41-et ér. Ez 45-öt ér, mind a kettő. Akkor a kettőbe teszek, az többet fog érni. Úgyhogy van egy slot egyébként. Ez a izé volt egyébként. Oké. Menjünk ki szerintem, fölösleges. Most tele vagyok, majd jövünk vissza több körre. Nem tudom, mik a questek. És ezt megcsinálom, legalább. Hol van? Ja, itt lent. Nem fent. Ja, itt. Vagy? Ó, itt van egy ilyen, azért ezt kiszedem már, ha itt van. Ki lehet matekozni egyébként. De ide fel. Ezért 41-et. Ezek 38-at. Így. Plusz 2 coin azért az kell. Na. Na jön a lófé, let's go. Lehet majd itt a fejlesztés. Aha, ez mehet is. Upgrade-re az attack. Hát, őt még nem hoztam ki. Ó, jönnek itt a rewardok végre. Nice. Let's go, let's go.
Prima Jam, gyűlik a vis. 55 vis. Ez pont azt jelenti, hogy pontosan 70 SP-t ide el tudunk majd menni vasárnap. Egyenlőre. Ja, mert 2 ilyen van. Ah. Aha. Kéne a izéket kihozni egyébként ilyen zöld állatokat majd. Mindegy, ezt megcsinálom ezt a másikat. Ja, nyilván itt van tök messze. Majd ússzunk oda. Ó. Oh. Én megölöm ezt. Ezek. Így egy kicsit többet említselek. Hello, fekete olló, mi a helyzet? Ez sokat ér. Csináljunk neki helyet gyorsan. Valahogy be kell puzzlezni rendesen. Mennyit ér ez? 100. Van még egy, ezen kéne még helyet csinálnom igazából. Szeretem forgatni. Ezeket is? Ó. Oké. Ez egyébként hasznos tudni. De mindig most így meg vagyok. Kivéve, hogy ezeket kidobom. Ezt akartam még felvenni. Most azért lehet, hogy itt valamit ki kell dobni. Hát azért ez jó loot. Oh. Fuck.
Ja, hát igen, ez szomorú. Igen, nekem is volt többször olyan, hogy elfelejtett adni, szerencsére még mivel én ugye ott helyben megettem, meg minden, ezért így észrevettem, hogy itt nem stimmel valami, álljunk csak meg. De igen, hát ha csak otthon veszed észre, ez... Főleg ha nem elsőre történik, hát legközelebb oda kell figyelni, hogy... haló. Haló. Mi van itt, hogy itt kispórolják itt a dolgokat? Igen. Hát ja, gondoltam, hogy úgy egyébként. Jó. Mit akartam egyébként közben ide eljutni? Nem jutottam túl távol egyébként, ahogy nézem. Hoppá, Návia, oké. Ezt megcsinálom, még itt kimegyek, aztán utána megnézem. Ezer örömmel. Úristen, itt vannak. Most megöljük őket, aztán még tudunk kell kicsit rendezkedni, hogy mi az, amit el kéne vinni. Ez mennyi? Ez jó sokat ér ez a... Ezre... Hogyan sűrítsem ezt be? Várjunk csak. De... Tedd már át ide. Nem tudom oda áttenni. Nem, oké. Aha, csak ez is... Ja, így ki tudom dobni, tök így, jó. Oké. 70, 100, aha. Esetleg valahogy mi nem tudok-e helyet csinálni ezeknek. Mindegy, jó ez így. Menjünk ki. Jön a lóvét, tudunk majd fejleszteni, nice. Na nézzük csak a Náviádat, Berserker, ugye? Te vagy a... in-game... Ez ugye? Na. Remélem. Serpent Spine. Hát összességében, ha ez vagy te tényleg, jól emlékszem, akkor azt tudom mondani, az attack az, hát oké, megvan 2000, de azért érdemesebb feljebb menni, ha tudsz, 2500 fele. Nyilván C0-es azért a crit rate az fontos, hogy legyen stabil, de szerintem az egy keveset el lehet engedni talán crit damage javára, de azért okosan. Egyébként nem rossz így se, összképben, mondom ez crit rate-es az is, ja. Kicsit jól néz ki. Az a darab.
egyébként tényleg jó. Csak nem tudom, a crit damage nyilván kicsit kevés, az energia az egyébként jó. Atakon is lehetne javítani egyébként, ezeket tudom elmondani egy elsőre. De ez a darab egyébként jó. De lehet, hogy ezt változtatnám meg egyébként egy nagyobb crit damage-es darabra. Szép a crit rate egyébként nyilván, de nem tudom, hogy az úgy... Ja. Mennyire? Hát... Ja. Igen. Igazából, ahogy nézem, igazából itt ezeken lehetne bőven javítani. Ez a 3 darabod, ez egyébként nem rossz, nyilván. De esetleg, ha setből van egy jó tollad, akkor lehet itt egy jobb off-piece gobletet szerezni, amin van esetleg attack százalék, energia. Itt is lehetne energiát keresni, hogy letetek még, ami hasznos, de egyébként az majd inkább rollok mennének jóbbak crit damage-be. De egyébként így összességben nem rossz. Szerintem van még mit csiszolni egyébként. Ennyi. Én ilyen sokáig amúgy ilyen 70 körül voltam egyébként. 75 crit rate, de inkább én azt mondanám, hogy a crit rate-ből a 80-85% az ideális talán. Nyilván Návi azért híres, hogy nem kritel, de szerintem azért a 85 az már ideális, hogy egy 9-et szerintem el lehet engedni, és én itt ezt mondom, hogy ha esetleg setből tudsz szerezni egy jobbat, akkor tudnál mondjuk off-piece geogoblet, ha van jobb, vagy atakos óra. De ja, összességében nem rossz, szép. Nice. A újkának? Hát... 100-200, 100 minimum szerintem azért jó jönne. Ilyen 200 azért. Ha mellbe játszod, akkor egy IMS órát ráteszel, aztán már azért egy jó kiindulás. Tehát nem annyi, mint ami az enyémben van, mert az én mobikámon nincsen ilyen túl sok. Nem kapok annyira jó darabokat, már nem is farmoltam olyan sokat, bizony Náviára. Hoppá, újka, nézzük. Ha megtalállak. Itt vagy. C1. Hát igen, figyeld, hogy egyelőre egyébként nem rossz, van más, nyilván akkor megy másra. De nyilván lehet még fejleszteni, ha nem tudom, tényleg ha órából lenne egy jó tollban lenne egy jó setből, ami hasonlóan jó, mint ez, kicsit rosszabb is lehet akár, és van egy jó jobb off-piece-es atakos szabad órád, vagy egy jó geogobleted, és azokat tud off-piece-elni, akkor nyilván ott lehetne nyerni szerintem, mert azért a tollból lehet szerezni. Na, jobb az ilyen egyébként a tiéden, bőven. Szép egyébként így összességében a crit arány is. Overcapelsz egy kicsit, az így feltűnt, vagy azért, na 1,1%-ot. Crit damage egyébként így lehetne magasabb valahogy. Gondolom, itt neked az, ami kicsit így a crit damage-en lehet dolgozni, ahogy nézem. De egyébként nem rossz így összességében szerintem, ezzel már az jó vagy, tripla, az igen. Nice. Saját weapon, C1 ugye. Hát igen. Ha lenne itt olyan, hogy flat attack helyett attack százalék lenne, meg elemental mastery lenne itt. De egyébként nem rossz a crit rajta, de ezt azért lehet javítani szerintem.
ez sem néz ki olyan jól. Egyébként én ezt cserélném. Oké, van, nem tudom, 26 CV-d van, energy useless, HP useless. Nem is magasak a kritek rajta annyira. Ez nem, ez még, azt mondom, az a 34 CV az oké, de ez azért, ennél azért tudsz szerintem jobbat, na, csak. Na. Ez szép. Ez szép. Ez nice. Egyébként jó. Az attack, azt most vettem észre, de azt az egy defense rollt, azt észrevettem, az csúnya. De egyébként ez egy szép darab, ez jó, ez nice. Egyébként nem rossz. Én azt mondom, hogy ha itt találnál egy olyat, amin van esetleg Elemental Mastery, meg esetleg ezt javítani, attack százalék Elemental Mastery szintén keresni, nem vagy rossz. Meg hát igazából meldben egyébként az Elemental Mastery-s óra elméletben jobb pár fokkal, úgyhogy ha meldben játszod, akkor azt érdemes átrakni, és ha van, keresni egy Elemental Mastery-s órát. Nekem sem amúgy azon van, mert én is szeretem, hogyha sokkal, meg ugye most Navia mellett használom a legtöbbet, tudom, meg nem kell Elemental Mastery, de ja. Ez egy Overworld-ben így vele használom, úgyhogy. De melt és vép, igen, nyilván vépbe is, de azt most azért nem mondtam, mert általában egyébként ma wake-et meltben használjuk Citadel-val nyilván, nincs nagyon, jól lehet Furinával használni, mondjuk, de azért a melt az jobb neki. De igen, a melt meg vép mind a kettőnél az Elemental Mastery óra jobban teljesít, mint az atakos összességében. Úgyhogy főleg akkor egyébként, hogyha van saját weaponöd, mert a saját weapon az itt ad még 28% atakot, ami brutálisan sok még szerintem így pluszba. Úgyhogy, ja. Ja, hát igen, hogy ha nincs itt leidők és Furinával játszod, azt úgy oké, ezt megértem. És igen, akkor meltbe is, mert ugye, vagy vépbe is, igen, mert a vép is ugye sokat, szóval itt ahol nem kell, ahol jobb az atakos, az nyilván az overload, ha abba játszod, esetleg ha így játszod, mint én, hogy itt van Navia mellett sub DPS-ként, vagy esetleg Kinich mellett szokták még használni, szerintem ott is jobb az atakos, bár lehet, hogy jobb a Cinder City set egyébként. Kivéve, ha van mondjuk ilyen szenedőt. Nem tudom, ott lehet matekozni, nem tudom pontosan, nincs Kinichem. De mindegy, ott az a lényeg, hogy ha Wave vagy Meld DPS-ként játszod, nyilván akkor azok, amik igénylik jobban az Elemental Mastery-t, ja. És lesz egy ilyenem, de ezért nincs meg hozzá. Fasza. Amúgy lehetne valami trade rendszerre, úgy bármiből, akár artifaktból is tök jó lenne. Hoppá. Ezt megcsinálom később. Egyébként arra vagyok kíváncsi. Hát most ugye nekem az, hogy setből nem fog találni jobb IMS-et. De egészen gyász az a izé. Kíváncsi vagyok egyébként, hogyha úgy építem ki a magújkát, hogy ez hogy néz ki így összességében, ha Elemental Mastery. Elapoztam az Elemental Mastery-seket. Az energia,
Ja, itt. Itt vagyunk. Mennyi crit rate? De jó sok crit rate van egyébként. De mindegy. Átesztük rá 5000-ről addig. Meg hát ellopjuk addig. Ó, van egy ilyenem. What? Nem fejezhetem tovább. Még 2 crit rate-ról megy rá. Minimum. De 3 is mehetne. Vagy egy elementál mastery még. Jó, az a baj, sok crit-rate-et fogok most veszíteni szerintem. Ja. De ha mondjuk... Cserélek, így. Akkor még kevesebb lesz az elementál mastery, de... Ja, így a crit rate-et kell valahogy majd összeszenvedni. Hogy jobb legyen egy fokkal. Esetleg... Ha ezt ráteszem. Switch. Na most mennyi adta crit damage különbség? 7%, de legalább több crit rate. Nem tudom, hogy lehet, hogy egyszer megpróbálom így. Azt a izét, de egyelőre most visszabildelem egyébként. Ezt kellett kipróbálom. Itt csak 58. Ó. Telmúlt 13 giga. Fú. Bázd meg az a... Akkor nekem is kell majd frissíteni a tennitetől, mert ugye otthonról arról szoktam. Vagy a másik. Jó, megoldom majd valahogy. Egyébként nem, Zoltán, egyébként itt ezt kijavítanának, mert nem, a skip gomb elé kell írni a trade gombot. A trade gomb szerintem egy sokkal jobb dolog lenne a játékban, mint egy skip gomb. Lehet velem vitatkozni, de szerintem a trade gomb az sokkal jobb lenne a játékban, mint a skip gomb. Úgyhogy én ebben az ügyben vitatkoznék. Egyébként arra vagyok kíváncsi, hogy milyen darabjaim vannak így most előkészítve Sandrónra? Nem tudom. Ezek egyébként nem rosszak. Aha. Hát nem tudom, még itt azért még vadászom majd, úgyis jön majd a... De mondjuk úgyis fel kell majd húznom egyet Mikónak is. Megnézzük. Igazából a BP miatt akarom megnézni. Hogy ott menjenek is szint bele. Crit nagyon jó. Még egy crit damage. Jó, az sem rossz. Kurva anyád. Ó, menj a faszomba. De az ennyi volt a materiál. Jó van, mindegy. Elég igazából meg a BP cucc. Ja. Ez még nincs, ide még kell. Oh yeah, standard wish lesz. Let's go! Ezt szedjük ki.
Meglátjuk majd, nem hiszem egyébként, hogy behozzák. Ki tudja. Ez igen. Nem kellett volna skippelni és csukat szemek kellett volna viselni, és akkor kijött volna valami. Mennyire piti mit egyébként? Szerintem nem olyan magas. Talán, vagy? Ja. 26. Uh-huh. 15. Na, mindegy. Gyűjtögessünk még egy kicsit. Hát nem tudom, a skipben egyedül tényleg azért kell nekem, mert a kicsekel most, ha jól jönne. Egyébként nem igénylem annyira, én. Olyan egyébként látok olyan megjegyzéseket interneten, olyan izéket, amik indokolják azt, hogy miért nincs skipben a játékban, mert semmit nem tudnak a játékosok, de értem, hogy úgyse fogják olvasni, így se olvassák, akkor miért nem hozzák be, tudom. Egyébként nyilván összességében én mondom, én is úgy azon a vélemény vagyok, hogy behozhatnák egyébként tényleg, kis accountomnak jót tenne, de összességében én a nagy accountomon nem igénylem. Mert hogyha egyszer már, szóval hogyha a nagy accounton is skippel a Genshint, akkor így nem tudom. A Genshin nagy része azért a sztori. Ja, nem tudom. Szerintem egy jó sztoria van, úgyhogy nem éri meg skippelni. De jó, nyilván ez egyedi vélemény. Egyébként nem feltétlenül artifakt, szóval ha valami bejön, és mondjuk trade, nekem nem feltétlenül szükséges artifakt trade-nek lenni. Lehetne boss materiál, ilyen hülyeségeket trade-elni esetleg. Szóval egyébként azok is jók lennének szerintem. Mert egyébként én, aki annó, amikor volt egy időszak, amikor tényleg csak arra játszottam, hogy feljöttem, megöltem ugyanazokat a bossokat nagyon sokszor, mert kiválasztottam egyet, ami a legkönnyebb volt, hogy mutatom, jó, de megmutattam, amikor kivegyünk. És az a helyzet, hogy vannak olyan boss materiálok, amik felhalmozottak, mivel akkor igazából nem érdekelt, hogy most kinek fogom tudni használni, meg ilyenek. És vannak olyan boss materiálok, amik azért rendkívül fölhalmozottak, és egyébként azokat például jó lenne trédelni. Meg egyébként ez lehetne jó a új játékosoknak, akik még nem értek oda egy-egy bosshoz, hogy egy-két emberrel trédelgetnek. Ilyen olyan materiálokat szerintem. Nem tudom, szerintem ez egyébként nem lenne rossz. Ugye a játékban. De mert szerintem azért mindenkinek van olyan materiál, ami fölösleges. Így összességében biztos talál olyat. Ja, ki kéne hoznom, izét kéne kihoznom már zöld állatokat. Nem szedtem egyet se össze. Akkor szerezzünk. Az már kék. Ez, ja, várj, az izé az nem az. De ez is kék. Na, akkor annában van valamennyi.
Én nem feltétlenül koronára gondoltam, mert a korona azért egy olyan materiál, ami limitáltabb. De sokkal inkább itt ezeket a boss materiálokra gondolok. Ugye, jó, mert nem tudom, hogy jó, valószínűleg vannak olyan emberek, akiknek nem nagy igénye, a legtöbb emberek nem nagy igénye van erre se, egyébként, mert sokan nem úgy csinálták, mint én, sokan nem csinálták így, szóval nem tudták, hogy mi, hogy van a Genshinben, és így felléptek csak random farmolni, mert nem érdekelt annyi a játék őket, de azért felléptek, mert hogy versenyköltés, meg ilyenek. És lehet, hogy felhalmozódott pár. Szóval nem hiszem, hogy sok embernek halmozódott föl így materiál, de egyébként arra jó, hogyha esetleg ott vagy, hogy 46 kell egy karakter fejlesztéséhez, 46 boss materiál, és 45-nél jársz, hogy be kell venned még egy körre, és kapsz bónusz 3-at, akkor azt is el tudnád trédelni. És nem lenne feleslegesen ott az inventory-ba. Na de, mutatom, hogy én miről beszélek. Vannak olyan régi 1.0-ás, 1.x-es bosszok, amiket tényleg rengetegszer farmoltam. Szóval, menjünk végig. Itt 27 darab anemo kocka materiál, 20 darab elektro, de ezt pont ezt pont fogom majd használni, ezt nem tudom, szerintem ezt nem fogom. Na de, 56 darab cryo virágmateriál, 114 darab pyro virágmateriál. Igazából ezek amik. Egyébként azt is adnám, hogyha azt a kristályt lehetne másra is cserélni, mert nekem nem az, hogy kifogytam ebből a kristályból, kifogtam abból a kristályból, kifogytam minden kristályból, jó, most van egy kevés egyébként, mert most egyrészt Sandrona felgyűjtöttem, de egyébként azért nincs olyan sok. Továbbra se. Úgyhogy ezek azért jöhetnének. Biztos nem adom oda a cryókat, te. Szerinted azt csak úgy viccből halmoztam föl? Egyrészt átkraftolnám, másrészt van 2 másikat, te harmadrészt Sandrona tankoltam föl. Nem csak úgy viccből. Nem csak úgy viccből. Azt akarom nézni, hogy... A geokoszka materiál az nem kell senkinek szerintem. Vagy Juncsinek az kell? Nem Juncsinek, az a szar kell. Neked mi kell? Hát ebben lehet, hogy kelleni fog farmolni. Ebből biztos kell, mert ebből nincs meg. Ez megvan, de ez még messze van. Dininek is megvan szerintem. Bro. És így most mondom, tényleg azt mondom, hogy mindenkor kövem kifogyott. És így a cryokat adjam. Minden kövem kifogyott, nem adnám oda. Akkor is ahogy. De bro, szesi. Bro. Én nekem alapból, nekem ez a 4 karakteren kívül mindenki 80-as minimum. Ezek a karakterek, akik itt látok még becsillagozva, 80-as szinten, akiknek még nincs meg az utolsó aszkendja. Ezeknek a karaktereknek minden megvan a 80-as aszkendja. Még így fel kell majd húzni őket, 90-re, de az még hátra van. De az aszkendjuk már megvan. Így én ezt vitte így el a köveket rendesen. Főleg úgy, hogy egyébként
Ha kifarolom a 46 boss materiált, nem kapok elég követ ahhoz, hogy felhúzzam a karaktert, úgyhogy bónuszköveket kell majd farmolni valahonnan. Úgyhogy csicska, ez csicska rendszer. De egyébként sok más materiált is tudok így felajánlani. Kezdőknek is tudnék felajánlani. Ezeket utálom kell. Ezt csak oda tudnám vanni a kis accountomnak valahogy. Valami. Ezeket utálom farmolni. Fú. Soha nem lesz. Ezek 90-es is. Majd jó pár év múlva lesz. Ja, ez nincs még olyanom. Ó, Sandrum meg Feminat. Jó, ezeket majd beszélünk később. Vagy így érdemes ezekkel beszélni először? Beszéljünk velük gyors. De egyébként őszinte leszek, szóval ezekből, amiből sok a fölösleg, ezekből még ingyen is csak úgy adnék. Mert triggerel, hogy ott van 114 darab Pyro virág materiál. 114 darab. Egyszer majd fixeljen egy olyan karakter még, akinek kezd fog kerülni. Esküsz, fixen. Nyilván nem, de azért reménykedni lehet, nem? Alice, amúgy tudod menne Alice-nak, azt kéne. A cryovirál meg majd szaricának fog kelleni, csak mondom. Csak mondom. Ó. Nice. Megjött az első reward itt. Oké. Okay. Oh. Let's go! Let's go! Plusz egy wish! Haha! Mekkora! Nice! Bónusz wish kapok. Nem is tudtam. A wish kapunk így ajándékba. Na, még megint egy feminutes. Na, 57 wish már. Mekkora? Plusz itt az a 3, az már 60. Így, 60 giga. Az komoly.
Csodálkozom, hogy nincs tárhelyem a telefonomon. Extra finds. Things like father said that if I salvage any pretty Szemről fogok kapni. Nem csicsit. Egy tempulból C6-osat. Esküszöm. Hoppá. Nyilván nézem a vujkát. In that case, I'll share everything the other divers have told me. Hopefully, that'll help narrow down your search. If you find anything that takes your fancy, Biztos éjféli nyomom szesi, úgyhogy várok vissza nekem a jó utat. are wanted by their owners. So if you find, please stay Nekem is amúgy az IMM-mel van bajom, úgyhogy ezt el tudom nézni. Meg vagy friendnek, ugye? Ja. Aha. És problémával ütköztem ezen küldetésben. Úgyhogy ami frissül, vagy nem tudom frissíted, akkor megcsinálom. Ó! Nem véletlenül fel... Ó, ezek nem... Ó, véletlenül nyomtam rá reflexből. Mindegy, jó az. Valószínűleg frissítenie kell. Nem? Gondolom. Úgyhogy... most kiléptél, akkor lehet, hogy most... Vagy? Nem léptél ki? Csak vak vagyok? De akkor... Ja, itt vagy. Most. Serpent Spine-nál megmagyarázódik a kevesebb attack. Szép a crit damage-ed egyébként. 6%-kal overcapelsz, azt akár fel lehet hasznosítani ezt a 2 rollnyi crit rate körülbelül, vagy akár 3 is lehet nagyjából. Úgyhogy ezt akár lehetne hasznosítani. De ez a Serpent Spine jól néz ki, szép. Ja, ez az IM-et meg a attackot lehetne javítani, de egyébként szép. Hát ott van egy roll. Na azt egy rollt már lehetne hasznosítani, de egyébként nem rossz darab, sőt. Nice. Szép off-piece. Nem tudom, talán van egy roll, nem? Vagy nincs? De. Szerintem itt van 2-2-1. De ez egyébként nem rossz, de ezt a 2 izét ezt nem tudod hasznosítani. Itt lehetne még atakot, meg de várj, atakot nem, max lehet atakból, de ilyenet biztos, hogy tudná itt nyerni, ha úgy van. De egyébként szép darab, crit aránya szép. Ja, egy HP-ról ott lehetne még javítani, meg ha az a TM lenne. Látom, itt nem nagyon vannak ilyenek egyébként ezeken a... Ja, itt van egyedül 16 darab, meg gondolom akkor itt 21. Hát igen. Egyébként ez szép, ez nagyon szép darab. Wow, wow. Ez szép az a fejes, az nagyon tetszik. Ja, hát ez sem rossz, ez is... Főleg, hogy nem craftoltad, mert nem elő van a crit rate. Hát igen, itt van egy-kettő ilyen random subset, amit lehet javítani, de ez már olyan maxolgatás, meg annyi szerencse, hogy ezt azért nehéz minimális befektetéssel javítani. Úgyhogy egyelőre tényleg ez szép build. Ja. Szép munka szerintem. Egy-két dolgot meg lehet javítani. Például egyébként, ha kiszeded a saját repülnyét, amúgy kis primórád, de nem tudom mennyi, free to play vagy egyébként. De egyébként ez egy jó befektetés maguikának nagyon, az a repőm.
De Artikon is van még mit csiszolgatni. De ha másra akarsz menni, farmolni, akkor ez már pont elég. Több mint elég. Hello, Tedor! Hát nem sok mindent nyomom ezt az eventet. Szépen haladok vele. Ezen kívül nem tudom. Ugye megcsináltam az event questet, ami nagyszerű volt. Úgyhogy ja. Nyilván a map másik oldalán van. Meg akarom ölni ezt a boszt. De az sztori az igen. Meg szerintem a minigameből is meg tudsz nagyjából mindent csinálni. Hát ja, én nekem 160 velkinem van egyébként. Én is bevásároltam abból. Én még egyelőre élvezgetem itt a 6.7-et, aztán majd jön az a 7.x, oké. De nem kell sietni. Mi van a szitoli fegyverével? Egyébként jó az, de nem hiszem, hogy annyira fontos. Lehet, hogy jobban jársz, ha inkább másra mész. Vagy szerintem szitoli fegyvere az a fegyver egyébként, amire jó bukni. Hogyha megvan a szitlali, és kell a másik weapon, ami rajta van a bannerem, amit mondom most neked nem kell. De ha legközelebb egy olyan karakterre jön szitlali, aki tetszik neked, és szeretnéd a weaponjét is, tudod? De tudod, hogy akarod szitlali weaponjét is, akkor arra fel lehet készülni, hogy ott akkor nem baj, ha buksz annyira a másik event weaponre, mert megkaphatod szitlaliét. De így rámenni arra a fegyverre, főleg úgy, hogy valószínűleg neked nem kell a Sandron weaponod. A Sandron fegyverét... Azért, mert nincs egy... Csak hogy legyen egy crit damage-es de azt szerintem nem a Sandron weaponja jó erre. Akkor inkább Mavuikájét szedném ki, vagy Varkájét. Én szévelnék a helyben. Szerintem nem egy olyan... Ha úgy járnál, mint én, aki konkrétan egy wish nyomott erre, 7-es pitire kaptam meg, akkor nyilván oké, de amúgy... Szóval nekem azért van szitli weaponom, mert ugye én kiszedtem mi a neve? Kiesett egy Lost Prayer, arra buktam először, aztán megkaptam Mavuika weaponjét garantáltan, ezek ilyen 78-77 pitire jött mind a kettő, vagy nem 67 meg 68 pitire jött mind a kettő, azt hiszem. Ilyen jó magasan. És utána, hát jó van, és 5-ös piti lett, vagy 6-os piti volt a végén, azt hiszem 5-ös, 6-os, nem tudom pontosan. És így nézegettem a bannert, hogy megvan szitlali, kiesett. Hát lehet, hogy még elnyomok egy, akkor még csak egyébként célulva erre egy mafuikám volt, meg egy célulva szitlaném. És így, oké. Mi lenne, ha elnyomnám néha még egy-két vist, így hát ha kiesik ez a szitlali weapon is. És egy vist elnyomok és besárgul, és kiesik a szitlali weaponje. Ezután pedig, hát úgyis azt terveztem, hogy még viselgetek a patch végéig, elviseltem mindent, és ez lett egy színi maguika. Ezt kéne nekem kivinni egyébként. Csak hát nem volt túl lucky egyébként. Figyelj!
Otador, én óva intelek ettől. Szerintem nem éri meg. Szerintem a legrosszabb eset, ha kapsz egy, nem tudom, valami szutyok szar weapon, egy, tényleg a legrosszabb, nem tudom, képzeld el, melyik standardos weapon számodra a legrosszabb, és azt képzeld el, hogy most azt fogod megkapni. Főleg úgy, hogy egyébként a másik weaponre sincs szükséged, mert nincs csak Sandrón, és nem tudom pontosan miket csinál egyébként, de én garantálom, vagy én úgy gondolom, így vakon azt tudom mondani, hogy valószínűleg nem az a legjobb 5 csillagos claymore-os weapon, amit kiszedhetsz úgy bárkire. Mert szerintem a mavuikáé, meg mondjuk a varkáé szerintem, azok, azt hiszem, ha jól emlékszem, a varkáé is olyan, amik jók bárkire, vagy így többnyire, mindenkire fel lehet rakni, aki így attack scaler, meg ilyenek. De nem tudom, ugye megnézem, hogy Sandroné mit csinál pontosan. De szerintem az nem lesz olyan weapon, ami bárkinek jó. Úgyhogy emlékezz a Siegewine szituációra. Én ennyit tudok mondani, emlékezz a Siegewine szituációra. Emlékezz rá. De persze, ha esetleg így a jövőben azt hiszem, mintha te mondtad volna, hogy nem akarsz viselni annyira snatch karakterekre, akkor akár. Meg lehet próbálni, de én nem ajánlom. Továbbra sem. Csak okosan. Ne vár közben itt izé. Igen, nincs baj Siegewine-nál, csak ráviselt, hát csak igazából annyi, hogy ugye Zotador ráviselt Náviára a Fontaine Chronicle ellen, és Siegewine kapott. És ugye ezzel bukta ezzel nem lesz garantáltja a következőre. Szóval nem egy optimális pull. És itt is el kell kézelni, most ha itt buksz, nem lesz garantáltad a következőre. De ha már megvan a Siegewine, akkor húzz föl, persze. Nem ezt mondtam. Ha már kiszedted, akkor... Na, azért akkor használd. Meg szerintem valószínűleg egyébként nem rossz healer. Úgyhogy... Hoppá. Aha. Van klorin fegyvered? Hát akkor bazd. Hát, hogy na, mi? Nem, na. Csak okosan. Hát, egyébként, csak azért, mert egyébként a kedvenc weaponom kinézetre. Csak azért mondtam ezt, esküszöm. Egyébként jó, hogy buktam egyébként, de pont jóra, mert egy nára kinevetőnyére buktam ott. Mondjuk én Durin ellopta Clanid weaponjét. Ja, ezért akartam megnézni. Hogy pontosan mit tudunk itt, mit tud ez a... Itt nem így csatának. Aztán maxosan mennyit, nem tudom mennyit kaphat. Nem tudom, 40 valamennyi kaphat szerintem, nem tudom pontosan. Jó, mondjuk ez nem rossz. Hát de az atak az oké. De...
Szerintem, mondom, szerintem tudod jobbra költeni. Egyébként. What the fuck. Szóval tudod jobbra is költeni azokat a primókat. Megmondom, Szidlali weaponje pont jó a pukó weapon. Későbbre megtartani, amikor olyan... karakter jön, akinek akarod a weaponjét, és tudod, hogy... What the fuck az a szongora, Jézusom. Szóval, hogy tudod, hogy kell neked ez a karakter, meg a weaponje, és látod, hogy Szidlali van mellette, tök jó, ha buknik. Az se rossz, ha bukom a fegyverére, mert ez egy értékesebb weapon, mert van Szidlalim. Úgyhogy én megtartanám azt későbbre a helyedbe. Nekem Lini fegyverem lett előbb, mint Linim. De nem Lini használja. Catherine, Dick. Szóval nem Lini használja. Azt maximum akkor, ha bukom még egyre. Egyszer. Nem tudom, hogy lesz-e valahogy ilyen. Az nem olyan. Te. Ügyed. Eltűnt. What the fuck? Gyertek, vigyétek ezeket a kacatokat el gyorsan, kapjam a pénzt. Lehúzom őket. Nem tudják, hogy ez mekkora lehúzás, pazd meg. Nem tudják. Igen, Lininek van egy sokkal jobban hozzáillő weapon szerintem. Ja. Ja, nem nincs, te köcsög. De most miért kér ilyet, amikor nincs? Menjél már a picsába. Na, hes. Hát most mit csináljak? Hogy adod neked, ha nincs? De túszló nincsen, bazd, fogyi. Kutya. Ugye ez olyan volt? Ez nem az volt, ez volt. Ez volt kint. Ja, itt volt, fogyi vagy. Én vagyok a fogyi. Oké. De vak vagyok. Vak meg fogyi. Mindegy. Jó az. Hát nem tudom, most... Mi lesz a következő? Van lenne. Ja, szerintem... Egyébként jobban jársz a szévelsz egyébként. Jó sokat. Hát, ha valaki megtetszik. Nem volt szimpatikus, egyébként csak nem volt szimpatikus az emberre, azt kell mondani, nem volt szimpatikus. Az úri ember. Nem, ki nem akartam eladni. Kimaxolom ezeket. Tudok még ilyet indítani? Gyors eladni ezeket. Ja, már adtam, hogy... Nem, 5 csillagos, jaja. De talán te vagy az, aki nem nézel líkeket, te mondtad. Hát igen. Igen, szóval nekem is simán elment volna 4 csillagosnak, és azok betették. Szóval én benne biztos voltam körülbelül, hogy 4 csillagos lesz. Hát igen. Majdnem. És vagyok elég aktív, kutya. Hát a másik, a sávó lesz egyébként a izé.
Ja, ez az volt. Szóval az lesz a 4 csillagos a srác. Hát nem tudom, meglátom majd, hogy fog megtetni a karakter. Egyelőre nem hiszem, hogy feltétlenül viselek rá. Attól is függ egyébként, hogy mik lesznek körülötte. Milyen karakterek. De jó karakter, az a baj, hogy valószínűleg egyébként, ha őket akarod használni, akkor oda egy rendkívül hasznos karakter lesz. Ő lesz a Inefa a izében. A csapatban. Bár egyébként azt hiszem nem csak Inefa, inkább egy kolumbinai szerepet is be tud tölteni, mert azt hiszem tudja a izét is használni talán. A Sword is. Majd. Nem vagyok benne biztos. Ebben most így hirtelen. Na. Na, vigyétek már ezeket. Ennyi volt? Ja, nincs több item, úgyhogy... Na, megnéztem mondjuk 3-szor. De mindegy, na, gyere ide! Mindenki itt álljon meg, vigyétek ezeket. Na, hogy már nem tudom eladni az 5 itemet, basszus. 10 másodperc alatt már nem fogom tudni. Elkéstél, köcsög? Nem, miért nem azt akartad? Jó, mindegy, ezeket már nem fogunk kinyitni. Tudod még itt valamit fejleszteni? Hát ezt kellett volna... Jó, mindegy. Kapom a primót, let's go! Jó hosszú ez az event, basszus egyébként. Egyébként nem baj az. De nekem tetszik egyébként, tényleg. Szerintem jó kis event. Mi az, amit meg tudok venni még? Yes. Vegyük meg. Igazából már kijön a karakter. Először terüljenek ki, mik lesznek a patchben. Elvileg, ha minden igaz, talán más nem lesz mellette, nem? De még lehet. De nem hiszem. Egyébként szerintem talán ridanok lesznek mellette már csak abban a patchben. Talán. A kutyás fiú 4 csillagos, oké, de hogy... mostanában úgy jött, hogy... De abban szerintem kapunk egyet ingyen, valószínűleg, gondolom. Remélem azért, azt megtartják jó szokásokat, hogy adnak egy ingyen forstart. Csak arra gondolok ugye, hogy most Nátlánban is, meg Noszkályban is, meg talán előtte is, nem tudom. Ott jött 2 5 star, meg egy 4 star. Én Nátlánban meg Noszkályban biztos. Előtte most így nem tudom. Hirtelen. De ott igen. Úgyhogy lehet, hogy most nem lesz. Hát igen, ő egy healer, off-field elektro buffer lesz valamennyire. Azt néztem én is, hogy azért jó lesz, és jó lesz majd a Syndrome csapatokban, meg főként a játéda. Úgyhogy azt én is néztem. Próbálok nem beszélni egyébként olyan sok leakről, hogyha valaki olyan, például a Dragon, de itt most egy
Egy-két kit info elhangzik. Ezt el kéne vinni most. Mi kell nekem? Ja, meg kellene a izét most. Igen, ez jó egyébként a Travelerben, hogy hogy ő is tudja használni. Ez egy pont a Stellárnak a Lunár ellen. Kíváncsi leszek rá. Mondjuk ő egy, ahogy néztem, ő egy DPS szerepet fog betölteni. Úgyhogy... Vagy nem is a Traveler egyébként, de mondjuk egy I know, vagy nem tudom... Egy 4 csillagos karakterek tudhatták volna esetleg. Tényleg I know az egyébként. Jó lett volna, ilyen mondjuk Iluga. Hát... Ja. Csinálunk helyet neki. Hol van kijárat? Ez mi egyébként? Ezt nem néztem még meg, menjünk oda. Trailerrel kapcsolatban láttam még egy hírt. Nem akarom lelőni ezt a poént tényleg, úgyhogy ezt ne írjuk be a chatre. Aki tudja, az tudja, mire gondolok. Aki tudja, az tudja, mire gondolok. Több mint valószínű, hogy az a legjobb neki. Egyébként volt a dolog. De aki tudja, aki látta a ligeket, az tudja, mire gondolok. Az zseniális lesz. Az zseniális lesz, ha igaz, amit láttam. Azt nagyon várom. Úgyhogy kíváncsi vagyok arra is. Hát figyelj, én láttam elvileg, amit tudni fog, ugye? Az alapján így most pontosan nem emlékszem százalékban, de az alapján én úgy emlékszem, hogy nem volt annyira szörnyű. Sőt, az a dolog. Úgyhogy... hogy ezt így... Jó. Menjünk itt. Én is csak egyszer láttam, amikor ez így... ez így feljött, hogy írták, hogy mit tud. De...
Ja, ez határozottan nem lesz jó, rossz weapon egy. Ez határozottan nem lesz rossz. Faszomat! Nagyon nehéz. Nagyon nehéz. Remélem nem hallottad, dragom. Ha igen, akkor bocs. De a fasz... Nem tudok... nagyon nem. Ez egyszer megtörtént. Nem tudok, nekem ez nem megy, ez ott itt elteszem. Itt a kablakot közben, a meleg van. Nem megy nekem ez. Sosem megy nekem ez a... Jó, ne beszéljünk róla ezekre a dolgokról, mert akaratlanul is elszólom magamat. Bruh. Faszomat. Na mindegy. Jézusom, nagyon hosszú ez az event egyébként. Jesus Christ. Azt hittem, hogy egyébként ennél rövidebb lesz. Vagy így, nem tudom. De ez még azért sok minden hátra van. Háj. De... Istenem. Jaj, ne, ugye nem. Hát a top 5 karakter, akire mindenképpen pullolok, bármikor is jön ki. Nem biztos, hogy most jönnek ki 7.x-ben. De akire biztos, hogy pullolni fogok, ha bejönnek. És reméljük mindegyik play-ben lesz egyszer. Az első az Danisa. A második az Noi. A harmadik az Pantalón. A második az Carica. És az első, a top 1 karakter, aki a kedvencem volt a trailerből, az Rinedottir. Szóval ez az 5 karakter biztos. A többire meglátjuk. Egyébként nagyon tetszik nekem a Vitya, vagy mi a neve. A srácnak, nekem az tetszett, bejött, de remélem egyébként 4 star lesz talán. És akkor úgy meg lesz. Akkor... Vitya tényleg. Orvá. Na, jó. Bazdmeg, hát faszomat. Nem jegyzem meg, hát alig hallottam a nevét. Na, Mitya, az. Én egy betűt tévedtem, nem? Egy betűt tévedtem csak. Na. Na, faszomat. Jó van, most hát ez... 5 és fél óra után jó, azért már... Nem vagyok a toppon, na. Kis kifogások jöjjenek. Na de Mitya, az. Nekem ő tetszik, nagyon. Nagyon, nem hiszem, hogy olyan sok fanja van egyébként a karakternek, nem tudom, de nekem bejött nagyon. Jó, nyilván Ronova. Ha bejön, akkor ki kell szedni, de nekem a többi, akit mondtam, hogy az 5, az jobban tetszik, vagy jobban várom őket. Istenem. Mindjárt kilépek. Ajánlok egy Alt F4-et. De mindegy, a többit meglátjuk, nem tudom, tényleg. Faszomat. Miért kell nekem Ezt tudtam, hogy ez lesz, de miért? Nem akartam. Láttam ezt a rohadt medencét.
Fuck. De legalább nem kóp, vagy lesz kóp része is? Mert akkor még jobban főbasz. Ó, hogy itt közben... Aha, értem. Na, ez megint szétszetted a build, még mondtad, hogy leveted a weapont róla. Nekem most tök jó a klorin buildem, ki tudtam szedni és elkezdtem állni a farmolni ugye azért a bondomfájhoz, tehát aztán kaptam egy nagyon komoly elektrokóbletet abból a setből, és így végül akkor klorin kapta meg a buildet. Úgyhogy most ilyen, nem tudom, top 1% körül van a klorindom. Bármi nem saját weapones, hanem a Black Sword van rajta. What the fuck? Ez a játékmód, ez pont benn volt már, pont ez volt benne a kóposban. Ja. Na, finally. Nem lesz kóp ebben a nem akar kópozni. Így is lesz kópos eventünk. Ha jól emlékszem, valami jó szucsok szar. Az többe kerül, nem? Nekem nem kell. Nekem szerintem a skije van koronázva klorinnak. Egyébként. Hehe. Jó, egyébként az nem rossz. Talán bekerül a konsválasztóba. És akkor kiszedem a C2-t neki is, meg Emilynek is. De hát a crit damage-et még lehet majd izélni, növelni. Crit rate az nem igazán kell szerintem. Max kicsi. Ó, de nem azt mondom, hogy a legjobb darabok. Nem ezt mondtam. De hogy... ez nem rossz. Ez határozottan nem rossz. Ez off-piece, de ennél akarnék jobbat, amint több jobb stat is van. Nem rossz az a 31% crit damage, de... na. Nincs szabad jobb. Ezt nem craftoltam. Ezt nem craftoltam, emberek. What the fuck? Igen, hát ezért félek, hogy lesz a kópos részének a eventnek, úgyhogy... Na amúgy, ja, remélem rájött is befér egyébként szerintem simán. Úgyhogy... ez crazy shit. Oké, alacsony roll, lent oda egyszer, de... az már nem érdekel. Ez már nem érdekel. Ja, itt lehetne javítani, talán, nem tudom. De most egyébként nem tudom, mennyire nem kell crit rate. Talán. Jó overload klorind. Nagyot megy. Na. Hogy ezeket... néztem is, hogy mik ezek, ja, és akkor itt kell ezeket használni, oké. Ó. Oké. One speed quest. Milyen hosszú ez a hülye? Akkor már nem fogunk szerintem izélni egyébként felfedezni. Fejezzük már be az eventet, nem többnyire. Egyébként el vagyok itt. Chillezünk, minden. Hoppá, jön a BP izé. Amúgy azt kéne minél több, tényleg ezek miatt is kell minél több eventet megcsinálni. Minél több eventet, mert akkor hát ha még egy 20-asig elmegyünk. És akkor ha még tudok XP-t szerezni egyébként egy csomót. Ez 7 szint még benne van, bassz meg. Nagyjából. Az azért jó. Meg itt van még egy szint. Az azért jó egyébként, mert az még több pool. Szóval ha még egy pool meg lenne, az fasza lenne.
bónusz egy pool. Abból jön ki majd. Na. Egyébként én el vagyok ezzel az eventtel, hogy őszinte legyek. Nem rossz. A3, skin, minden megvan, minden megvan. Hogyne? A káosz egy olyan cél volt, kellett. A sztori úgy nézett ki, az első káoszomat, azt magasnak kaptam, 75 környékén. Aztán még az első, volt egy nem tudom mennyi visel meg, 10-valahány pitim, és akkor maradt még ott azon a napon, az első napon még 10 púla, mondom, körülbelül vagy 8 igazából inkább, 9. Mondom, nyomjuk el még ezt is, a káoszt, aztán befejeztük. Aztán befejeztük szévelünk. 8-as pitibe benne volt, káosz. A1. Hát A1, meg utána még elnyomtam 2-t, jó, befejeztem. Befejeztem a pullolást, esküszöm. Na de, itt nincs vége a sztorinak. Itt nincs vége a sztorinak, mert közel voltam a skinnek az útjához. Úgyhogy mondom, jó, pullolgassunk, hát ha elmegyünk. Ugye kettő volt a pitim, harmadikra beadta káoszt, ismételtem. A 2. Nice. De még mindig nem a skin, addig pullolunk, hogy elmenjünk a skinig, vagy elmenjünk a skin mellett. Meglátjuk. Vagy emiatt hagyom abba, vagy ahol miatt. Úgyhogy nyomunk még egy pult, 1-es pitire A3. Ja. Utána elmentem a skin mellett, de bevitt a gacha függőség, úgyhogy mentem még egy kört. Főleg azért, mert láttam, hogy elnyomtam 100 valamennyi vist, közel vagyok a jármű skinig, fedezzük már meg nem, dehogy nem. 120. pullomra, amikor még megkaptam a jármű skint, megálltam az úton, ahol a skinig el tudok menni. És 121-re meg beadta a skint is. Úgyhogy ez az én káosz pull történetem, úgyhogy igen, kiszedtem káoszt. Ja, közben meg van nyitva egyébként egy-egy, azt látom, hogy ha arra gondolsz a foci meccsre. Gól! Jó, szép. Jégé. Nézem egyébként. Szóval egyébként előbb néztem rá, akkor láttam, hogy egy-egy, aztán azt hittem, hogy azóta van valami, úgyhogy azért ránéztem, úgyhogy nice. Katara kedvencem a VB-n egyébként, dragom, szép azért. 3 meccsből 2 gólt is rúgtak azért. Úgyhogy szép teljesítmény. Meg Tunézia. Ó, mit kaptam? Az igen. Ahogy gondolod, igazából az is egy jó dolog. Ja, nem fedezünk el 2 elektró. Izére nem árt. IT-ra. Nekem annyira jó volt korindozni, annyira eltüntetett mindenkit így. Kurva jó volt. Az első bosszonat használni. Nagyon szeretek én Klorindal játszani, mikor a Rejszával is egyébként, és ő is eltüntetett egy boszt. Azt hiszem, vagy hát nem boszt, de valamit. Na, nice, gratulálok. Én most 45 pitire várom egyébként az új karaktert, mi a neve? Nem jut eszembe a neve. Valami ilyesmi, nem biztos, nem tudom pontosan ez. De mindegy, őt most várom. Őt kiszedem, 45 pitivel, biztos kiesik. Azért. És utána meg, hát lehet, hogy rámegyek majd a izére is, másik karakter, egy jó, egy anima healer, úgyhogy szerintem. Ja, Shinku, aha. Na, az előbbire elnyomok mindent, amit tudok, aztán kijön, ami kijön. Bár mondjuk skin annyira nem kell.
Úgyhogy lehet, hogy nem nyomok el mindent. Mert a skin, az a skin, ami a pullásban van, ez az iskolás egyenruhás dolog, ez annyira nekem nem kell. Ez a boss, wait? Wait. Én most nem bossozni akarok. Inkább megcsinálom azt a szart. Ugye nem követ. Megcsinálom ezt. Oh, what the fuck? Jó. Hú, ezek a hülye mennyit érnek ezek? Hú. Egyébként. Nice. Igen, nekem annyira nem tetszik. Nekem csak vagy hát, egyébként nincs bajom vele, meg amúgy nem mondom azt, hogy nem tetszik. De nem annyira, mint mondjuk a Shinku, meg a többi karakter. És inkább azért szedem ki most őt, mert ő egy healer lesz, ez a fő bokom. Ez most egy kicsit inkább meta szempontból történik majd meg. Én úgy gondolom, hogy most ez így belefér. Aztán most, ha esetleg nagyon fog kelleni a következő karakter, aki majd utána jön, akkor lehet, hogy nem. Szedem ki. Végül meglátjuk majd. Kíváncsi leszek, hogy mik jönnek majd utána. Szóval szerintem ott hagytam egy ilyen csalit. Kíváncsi leszek, hogy mi lesz a következő banner. De most egyszer kiszedni szerintem nem nagy befektetés. Abban nem kell nagy befektetés talán. Úgyhogy szerintem egyszer beleférhet egyébként. Figyelj, az nice egyébként, de az NTL pullom az nekem is. A weapon banner annyira nem, meg a standardon sincsenek olyan nagyon nagy puljaim. Most oké, most megkaptam egyébként egészen early-be A1 hatort, meg A1, meg nem is A1, hanem csak megkaptam Fadiát végre. De az evenkori banneren nagyon komoly szerencsém van nekem is. Szóval, hogy 200 pullból kiszedtem A6 hotorit, és most 120 pullból A3-aztam káoszt, és skint is kiszedtem. Szerintem nem rossz. Mi lő ott? Csicska. Elbújjunk itt. Nem tudunk elbújni, nem tudom kiszedni ezt. Ja, de itt valamit kell csinálni. Még nincs meg a tudsz. Várj, fordítsuk el ide. Aztán mindjárt úgy tudunk. Ja, igen, az A6 az a C, igen. Kéne ezt majd kikapcsolni. Hát figyelj, szerintem az NTA amúgy is egy jó játék. Amúgy is játszanék vele. De ez csak jobbá teszi a dolgot. Mennyi, mi ez? 300? Azért jobb.
Nem tudom máshogy odarakni. Hogy még be tudjam préselni ezeket. Na wait, hogyan csináljam? Ez mennyit is ér? Még ez 300, ez többet ér, mint ez. De ez meg jobb. Ez a puzzle-özés. Egyébként nem rossz, nekem tetszik. Összességében ez a puzzle-ös dolog. Ha van, szerzünk ide valami egyeset, aztán jó van. Aztán kimegyünk. Na, hol kéne menni? Oda. Szessinek pont egyébként úgy jár, hogy ő standardon kapja inkább az early-ket. De ott nagyon. Ott A4-es aztán a fáriája. Úgyhogy... De cserébe nem tudom, hogy áll káosszal. Nem tudom, 200 valamennyi pulban nem jött ki neki az A6, A5 így utalt. Aztán azóta nem tudom, hogy kiszedte. Biztos. Csak. Nem, még nem írta, úgyhogy... Lehet, hogy még nem. Még vár egy kicsit. Aztán maximum előcsapja a kártyát. Adding these herbs to the water tank should help calm them down. So, you're basically turning the whole tank into a giant health spa? Huh. There really is a plan that only you could pull off. See, you're spot on. I'll need to invite a whole variety of different fish here for physical exam. I'll put together a list of patients. I'd appreciate it if you could keep a close eye. Egyébként adunk pár ízét el. Tele vagyunk. El is vitték az igen. No. Ide kell tenni elébb, az meg. Faszom. Szopac! Megveszi mindet, jó. Egy, nem ezt. Ide gyors, ide. Oké, az mehet is. Ó, viszi a tányérat a gyerek, jó. Vigyázz csak. Nincs több már, ugye? Aha. Jó, egy perc alatt csak elfogy az a 4 item. Igen, egyébként az, de szerintem nem rossz ez benne. Nekem tetszik. De meg csak igazán, amikor mondtam, hogy hol nagyon hosszú, azon nem azt mondtam, hogy egy rossz az emiatt, hanem csak meglepődtem, hogy ilyen hosszú. Úgyhogy, ja. Én adom.
Meg olyan chilles egyébként a dolog. Egészen. Hú, nagy pénzeket kell itt elszórni. Hogyan állnak itt egyébként ezek? Még izét kéne. Medium net, aha, azt kéne tovább használni, ott majd következőnek akkor. Itt meg a minden. Majd le kell csinálni ezt a napot. Meg azt, aha. Ó. Oké. Csak van ennyi questem, oké. Mi a fasz? Meglepődtem, hogy... Ezt ilyen ritkás kettőt is kaptam belőle, oké. Az előző egy jó kör volt. Na nem tudom milyen questet kéne megcsinálni. Jó, azt majd ki végén akarom megölni egyébként. Ez pont itt van. Az jobban tetszik. Ez a kedvencem egyébként ezekből az állatokból. A rája. Hát most amúgy is az van felerősítve. Maxra. 28 000, ekkora, úristen, az igen. Ezt már szeretem. Diving helmet, nice. Ezt már az előbb kaptam, azt hiszem. Hol van itt a cucc? Alul? Nem itt van. Jesus. Ez igen, hogy bepuzzle-öztem. Mondjuk úgyis át kell majd. Most már NTL-be kitanultam a puzzle-özést, mert hát meg ugye az artifakt az ilyen puzzle-özés a izékkel, modulokkal. Úgyhogy most itt már nagyon megy, begyakoroltam ezt. Egyébként soha nem tetszett igazából szerintem. Ezt itt most most be kell vallanom, hogy egyébként soha nem. Azt nem tudom főszedni. Ó, ott van egy. Ne menekülj, köcsög! Ennek kéne helyet csinálni valahogy. Csak hogy hogyan? Ez a jó kérdés. Ez nem jó ez a izé propeller egyébként.
Ezt olyan nehéz beízelni, iktatni. Be építeni itt. Így szerintem jobban járok. Ez nem ér többet. Aha, rákokat kiszedem, akkor ez jó. Jó, menjünk így, mert szerintem most ez így jó lesz. Na, úgyis kell szerintem kivinni ilyen zöld állatokat. Na, nice. Hogy nem tudom, miket kellett kivinni, nem mindegy. Jó, ez így. No. Egy másodpercet szeretnék kérni, mindjárt jövök. Na. Folytassuk itt a nagy eventezéseket. Na, közben egyébként már kigyűjt egy... Micsoda? Mit fújjak le vele? Most össze vagyok zavarodva. Ezt most nem értem. Ja! Hogy hosszabbítás lesz. Oké. Így most már oké. Ja, jó. Hirtelen nem értettem, mert nem tudom, úgy. Engem furcsa, hogy valaki itt a chaten így követi valamennyire. Nem tudom, hogy így erről van szó. Mert nem szokás itt a chaten meg itt erről témázgatni. Úgyhogy meg kell még ezt szokni, hogy néha így ilyen VB-ket valaki azért követ. De ja, na, 1-1. Hát kíváncsi vagyok, hogy mi lesz itt. Lehet elviszik büntetőkig egyébként. Ja, aha.
poénfogadások mennek. Nice. Az amúgy jó. Egyébként. És kinek kell most szurkolni? Meg igazából nekem ezen a meccsen mindegy, hogy kinek szurkolok. Nem azt nem akartam megcsinálni. Ki az, akinek most nyerni kell? Ja, nice. That's nice. Van 2 is ebből. Én 2-t megölöm. Kéne lenni valami ráknak gondolom, de most nem látom. Na hajrá! Szurkolok. Jó az a jaj. Most azért hasznossá vált, nagyon örülök neki. Ki kéne szednem hozzá szendrónt. Amúgy is akarnám szendrónt. Úgyhogy. Úgyis kijön. Tempul C6. Pedig én érzem a cheat most. Fix kijönne. Igen, egyébként okosan kell, főleg a free-to-play vagy. Egyébként jól csinálod. Ne nyomjál random hűseket. Aha, nice. Hát nekem meg volt Mikor már, amikor bejött nekem az első bandon, én kiszedtem, 18 pitire kaptam annó, kanyú után. A kanyút pedig 30 pitire, 30 mennyi pitire zsongli után, egy bandon voltak ők. Úgyhogy ott is volt lák azért. De, ja, Mikor az early-be jött nagyon. Annak nagyon örültem. Ugye örülök így utólag is. Jó, de... És felkint megvenni, és 1500 forintot nincs a kedvenc játékodra. Szóval, hogy havonta, szóval nekem én azt még simán jártam a free-to-play-nek, oké, értem, nem költöttél, de most... Hogy költöttél, hogy nem az, de hogy... Nekem az free-to-play, jó? Számomra az free-to-play. Itt, ezen a csatornán az free-to-play-t jelent, hogyha csak valaki költesz, mert 1500 forintod havonta nincs a kedvenc játék, egy általat szeretett játékra. Hát most na, jó, nyilván megértem, akinek nincs, de hogy ez nagy pay to view, nem lehet vitatkozni ezzel, hogy ez free to play vagy sem. Szóval, hogy én megértem, aki nem költ, egyébként nem azt mondom, nem azzal van a baj, csak szerintem ez még simán benne van a free to play kategóriában. Számomra. Szóval egy Velkin azért ennek az a 3000 primo az nagyon jó.
meg így tényleg tudsz akkor spórolni a skinekre is, ami szintén tök jó. Szerintem, úgyhogy... Én nem hiszem tényleg, hogy ezelőtt most... Mennyire veszel egy játékot most átlagosan? És abból megveszed többet is, mert mondjuk több része van, DLC-ket veszel, vagy megveszed a FIFA-t, és akkor ott megveszed minden évben 70 euróért, vagy dollárért, vagy nem tudom mennyi pontosan a játékot, aztán még költesz bele pakkokra, meg minden, vagy nem tudom, megveszed a Forza 4 után a Forza 5-öt meg 6-ot is, meg ott is mennyi pénz elmegy. És az, hogy tényleg 1500 havonta. Jó, de a BP is tényleg, az is nem tudom. Jó, oké, nyilván értem, nem free to play, megértem, oké, aki azt mondja. De a szememben az, mert nem nagy összegek tényleg havonta patchenként ilyeneket venni. Magamat már nem mondanám annak, nyilván, tekintve, hogy csak megnézzük itt. Nyilván, én nem vagyok az, de aki csak velkineket, vagy néha BP-t vesz. Van itt 150 kristály egyébként. De ezt most megpróbáljuk el megtartani skinekre. Ha egy víz sem múlik az egész akkor, de nem fog, mert úgyis kijön Centron. Ja, hát igen, az nyilván, hogyha... Én nem szoktam egyébként olyan játékokat venni, mert egyébként nincs időm annyira, vagy legalábbis úgy nincs időm, hogy játszom NT-vel, játszom Genshin-nel, ez már sok időt elvisz. Szeretek, szóval ha meg olyan van, akkor játszom Sea of Thieves-t, meg ilyenek. Amit meg fogok venni majd, ha kijön a rendes játék, az a Subnautica 2, mert a Subnauticát nagyon szerettem, az egy nagyon jó játék. Az talán összességében overall a legjobb játéknak tartom a világ. Szóval peak grafika, peak story, peak gameplay, peak zene, peak game a Subnautica. Úgyhogy, ja, ezzel a Subnautica-t is meg kell vennem. A Below Zero-t azt csak kipróbáltam, amikor volt Game Pass, itt a Xbox social accountomon, itt a képen, akkor kipróbáltam, de úgy összességében az már annyira nem tetszett nekem, vagy igazából nekem az túl random volt. Maga a lore az tetszett, azt végignéztem sztoriban, vagy az videóban, de én nem játszom azt végig. De a Subnautica 2-t azt igen, azt most nem is nézek róla semmit. Köszi Mórusz, hogy itt voltál, jó éjszakát kívánok. Ha esetleg holnap van kedved, akkor nézd be Szesihez is hozzám, és Szesi reggel, én meg majd délután fogok streamelni. Úgyhogy jó éjszakát kívánok, és szép hétvégét így előre is. Ja, igen. Na igen, pont gondoltam egyébként. Úgyhogy nyilván annak van igazán igaza, aki azt mondja, hogy nem vagy az, de itt ezen a csatornán nyugodtan hívhatod magadat free-to-play-nek. Itt nyugodtan. Mert az én szememben, meg nem tudom mit azért, sokan azért úgy gondoljuk, hogy tényleg ez azért még bőven azért megközelíti a free-to-play értéket, szóval én ennek tartom megközelítőleg, úgyhogy ja. Az Exploration az valószínűleg így holnap lesz, mert az event ez nem akar elkészülni. 2 órán keresztül biztos, hogy ezt az eventet fogja nyomni szerintem. Úgyhogy maradjunk annyiba, hogy az Exploration-nek holnap letudjuk. Jó, hát nem lesz 100, de hogy nem tudom, nem tudom, hogy mennyi ilyen... mi az... fedeztetek már föl. Hogy az mennyi ideig tartott nektek. De egy
jó 8 órát azért rá fogok szánni arra is. Amúgy néztem a interaktív térképre, ránéztem, hogy kurva sok a láda. Meg hát van statue, van szigiles cucc is, úgyhogy ezt néztem, hogy egyébként összességében én is úgy érzem, hogy azért úgy, hogy én nem bántam meg semmit szinte, hogy amit kiszedtem. Akit... Szóval, hogy... Baszd meg, nem tudok gyorsabb menni. Túl sokáig tart ez az animáció, amiben megy ebbe az állapot. Meg követő... Ugye vissza kéne izélni rá? Azt meg tudom csinálni. Bru. Ez az eddig a legrosszabb boss egyébként. Ja, fel kéne robbantani, mi? Ó. Oké. Szóval összességében én sem bántam meg a viseim nagy részét. Meg bázd meg a kurva anyád akkor. Na, egy bocsánat. Szóval talán az a... Wanderer az, aki így a... beleköltött primó mennyiség, és meg a karakter mennyire használ. Talán ő van a legközelebb ahhoz, hogy megbánjam. Sinó se használom sokat, de Sinó az early 50-50 volt még annó, úgyhogy azt nem bánom. De Wanderer meg ő rá használtam garantált, tehát nagy magas pitre jött. Meg hát rámentem a weaponjére és pont kokomi volt a másik karakter, és így buktam egy kokomi weaponre. Úgyhogy az is hozzájátszik az egészhez. De ugye összességében őt sem bánom egyébként, mert akkor menőnek tartom a repülést. Ez most megtörtént. Úgyhogy összességében tényleg 100%-osan azt se bántam meg. De ha vissza lehetne adni egy karakterért járó primót, az az lenne. Vagy lehet, hogy inkább csak a weapon. Ja, laumát még ki lehet szedni. De igen, hát ha nincs lauma, akkor azért Nefer gyengébb lesz. Kicsit. Szerencsére megvan lauma, és Nefer is, és én Nefert nagyon szeretem, úgyhogy ja. De hát igen, megértem nyilván, ha nincs, akkor nincs. Lauma is úgy. Ez ilyen, ez a not cry. Persze, figyelj, az, hogy volt egy időszak, amikor kihasználtad, és úgy gondolod, hogy ez így utólag is, hogy az idő megérte, hiába most nem használod annyira. Szóval abban benne van az, hogy szóval én kiszedtem, megvan Shao ugyebár, és C1-re kiszedtem még annó a második Shao banneren, és nyilván Shao konstelláció az lószar. De én nem bánom, mert Shao szóval akkor, abban az időben, szóval 3 évig only Shao volt, szóval többi karakter annyira nem érdekelt abban az időben, és az a régi karakterek annyira most sem, vagy hát nem vagyok nagy ményük. Így, legalábbis a DPS-eknek nem. Mert például jelent azt szeretem, mert ő is olyan régi. De én kanyút szeretem még, na. De ő... Mindegy, ez most elkalandozott a sztori. Szóval az a lényeg, hogy kiszedtem a C1-et. Nem bánom, mert én Xiaomi voltam 3 évig, megérdemli meg most már C2 így. Úgyhogy... Meg egyébként actually a C1 még talán jó is, mert 3 skill. Úgyhogy ja. Kísérletesen early-be kiszedted. Figyelj, early-be kijönni garantált, hogy oké, de early-be, ha nem tudom mennyire early, ha attól függ mennyire early. Szerintem azért az nem rossz. Azért, ha úgy van egy olyan időszak van és ki tudod szedni laumát, azt mondom, hogy megéri abba befektetni. Mert Nefer erős.
Laumával. Úgyhogy nem tudom. Jó, kimegyünk, most már tele vagyunk. Hát igen, egyébként abból az a helyzet, hogy utólag így nem tudom, mert ugye a Wandereres pullam, a Weapon Wandereres pullam, ugye az még akkor volt, amikor, hát nem nagyon játszottam, nem voltam aktív, mert ugye ez 3.x végén volt, azt hiszem, akkor nem játszottam, mert 4.2-től jött értem vissza úgy igazán, annak is a második felém. És abban nem tudom, mondtam, amiből viszont igen, az a Furina Weapon Wander. Szóval a Furina Weapon Wander eredménye az ez, az R2-es Siege Weapon. Na mindegy. Úgy okosan a Weapon Wanderről. Előre is mondtam Lotadornak, hogy én ezt átgondolnám azért. Vagy ezért is. Egyébként amúgy, szóval amúgy valószínűleg a legnagyobb bukásom az 4 pont, így eszemlített, hogy valószínűleg 4.2-ben lenne a legnagyobb megbánásom egyébként. Az az Ajatóban lenne. Ajatóra viseltem 4.2-ben, mert nem tudtam, hogy miki vannak, ilyen karakterek vannak, akkor megjönnek. És hát buktam. Zsíre buktam, nem volt zsírem. És hát a következő banner az Navia banner volt, és így garantáltan kiszedtem Naviát, és hogy megkaptam volna Ajatót, és 50-50-vel kellett volna baszakodni. De hát mondjuk Raident utána is 50-50-vel mert kaptam meg én Raident utána, őt 50-50-vel kaptam meg végül, de na, azért na, buktam, megkaptam volna Ajatot és buktam volna Naviára, na, ott igazán letvágtam volna, de szerencsére Ajatóra buktam. Egyébként Ajató még mindig kurva jól néz ki, de amúgy izgalmas fel a játszani, de gyenge, kicsit, nagyon, meg hát nincs sokat sztoriban. Úgyhogy miatt nem fogunk kiszedni. Pajsra a Chronicle Banneren, de ez tartja is nem... Ja, hát igen, igen, azért a Chronicle Banneren az ilyen, hogy okosan kell. De hát... Jó az a csáj, jó, esküszöm, a legjobb deep... Egyébként izében jó. Theaterben jól tud jönni. De igen, az nem egy jó dolog. Én azért nem is viseltem ott egyébként, amúgy nem azért, mert egyébként nem. Szóval akartam volna Senhét, akartam volna Bézsút is akár, gondolkoztam rajtuk, de végül Klorinra viseltem és tök jó volt. Neked a vepönnyére, de azt neked a legjobb vepönnyi lett. És kettős onlisztik jött neked, azt mondja. Egyébként azt most azt hiszem, Ináfa tudja használni, mert végülis hatak scale-es shield, de ja, nem egy jó dolog. Ja, hát nekem szerencsére volt, sőt, én tudom, mindkettőt standardra akartam, ugye Shao. Már régóta ott van, meg most Emily használja, mert Arlecchino használt egy ideig, de most Arlecchino megkapta a sajátját. Emilynél ott van, mert Emily weaponja meg nincs meg. Child? Buffod, arra gondolsz? Remélem egyébként. Jó, jöhetne már valami buff neki, na. Azt tudom, hol van, ja itt. Ki is építeném rendesen. És ilyen random darabok vannak rajta. Amik azért nem olyan rossz, azért, annyira. Le is. Wow. Az mondjuk, akkor már Navia is kaphatna valamit. Még erősebb legyen. Child-el a legnagyobb probléma az
az a izéje, cooldownja. Ha az meg lenne javítva, akkor már egy fokkal jobb lenne. Ilyeneket kéne gyűjtenem, ilyen polipokat. Oké. Keressünk ilyen polipokat. Nem tudom, hol találhatok olyat. Ez ilyen erős, hogy ezeket és tényleg így tudja ütni egyből, ha úgy van. What the fuck? Ja. Hol tűnt? Ja, itt. Egyébként Raiden Child, Zsongli, egyébként Nahida is most már érdemelne valami buffot, amióta érkezett Lauma. Azt tudom mondani, hogy egyébként ő is érdemelhet valami buffocskát. Akkor ki van még? Akkor van pár karakter, aki egyébként így talán még valamit kaphatna. De ja, ők mindenképpen. Ja. Valami Ganyu vagy Shao buffnak is örülnék tényleg. Mert ők mégiscsak megvannak. Hát na, az szerintem a Lunára kéne. Szerintem neki valami ultimate, valami komolyabb, valami rugalmasabb buff kéne. Ja. Hagyjuk már. Ennyi Lunár elég volt, na. Ennyi Lunár már elég volt. Ne. Jesus. Jaj, rossz irányba nekem így. Remélem, hogy jó irányba megy azért. Jó. Ja, jó avrá, jó buff. Szeretem, tényleg, most én minden buffot örömmel fogadok. Jók ezek. Nagyon rossz beépíteni ezt még mindig. Nem fogják. Jó lenne tényleg, de nem fogják. De ilyen polipokért jöttem, mert nem találtam egy polipot se, Dick. Hol vannak itt lennének bent?
Fú, nem tudom, kíváncsi leszek, mit inkább kapunk majd. Egyébként 7.x-be, de 7.0-ba például. De egyelőre most nem foglalkozom vele. Jó, menjünk, kimegyek, aztán visszajön még egyszer. Amúgy se, nem tudom, nem csak a izék miatt. Negatív visszhangok miatt amúgy se jönne. Ja, nem tudom. Nekem most már tényleg az is elég, ha tényleg úgy ezt az irányt akarják csinálni, ezt a extra elemes dolgot, akkor már az is elég, hogyha a jövőben figyelnek rá, hogy azért free-to-play barátabb legyen. Adunk egy kört. Ja, a Gekko az felbaszott engem is, rendesen. De hát a legrosszabb. Tényleg igazából az a probléma ezekkel, hogy csak a mechanikája ott van, ami lehet, hogy nem olyan rossz, nem olyan, tényleg nem olyan szörnyű, de akkor még ott van, hogy nagyon-nagyon sok HP-t adnak neki. És tényleg olyan, főleg hát mondjuk én most a 6-osról beszélek, az tényleg borzasztó, és akkor meg amúgy a izé is, többi is, nyilván a különböző szintje izének, most a 6-os volt az, ami nagyon nagy probléma volt. Ez majdnem 30 millió HP-ja volt konkrétan. Annak, azt hiszem. 28, talán. Vagy nem, bocs, 28 a izének van, az új, a mostani izének, a új bossnak. Annak csak ilyen 24. Nem tudom pontosan már. Az a lényeg, hogy kurva sok. De itt megint kik ezek a szellemek? Hát figyelj csak a cuccot, hogy minden. Húsz volt csak a Gekko? Csak. Jó, mondjuk elég szarra volt ettől függetlenül a mechanikája. De izének van nagyon sok HP ennek az újnak. Ezt el is engedtem amiatt, igen. Ezzel kértem össze az élményt. Többnyire, de azért a Gekko is szenvedős volt. Az azért közel voltam hozzá, aztán nem volt kedvem. Lehet, hogy meg lett volna, ha sokat baszakodok vele, de nincs kedvem, nem volt kedvem. Addig nyomom, ameddig élvezem és nem basz föl. De ezt a időt el se kezdtem, az a 28 millió HP-sat. Jó picit, de gyorsan abba hagytam. Mondom, álljanak már le. Neked a farkas ellen swirlezni nem tudtam nagyon. Amúgy se. Azért valószínűleg egyébként, mert tudja, hogy a következőnek, mikor másodjára lesz, majd növelik, csak ugye azért még nincs meg a kimondottan neki szóló csapattárs még, akitől majd megjelenik majd a Odett, meg a többi, akkor az majd nőni fog ott. Most ezt kell használni, mert van ilyen küldetés.
Na, kap már el őket! Valamelyiket. Nice, végre. Mi lesz egyébként most a másik kettő? Ezt elfelejtettem így hirtelen. Azt se szeretem. Aha. Jó, azt még movikával lehozom. Talán ne nem tudom, meglátjuk. De akár meg is csinálhatom. A hatosat. Talán, nem tudom. Meglátjuk. Megpróbálkozom vele. Ez akkor elúszott. Valami ilyesmire emlékszem, nekem is egy lunáros, meg egy movika. Úgyhogy ez benne van bőven. Tényleg ezek lesznek. Na keressük olyan izéket, na. Ami köld. Mi kell, pontosan mi kell keresni? Ja, ilyet. Hát jó van. Ott van egy. Az jó. Új! Ez igen, ez már azért gyorsan megölte. Tetszik. Még meg is haltak az... Oké. Kaptam egy olyan aranydobozt. Egy ilyet, nice. Kéne még olyan 3 olyan polipna. Valahol csak találok ilyen polipkanyákat. Ezeket nem lehet olyan jól beépíteni, mert mindig ezt kivesszük innen. Nem tetszenek. Úgyis polipot keresek, úgyhogy ez mondjuk... Hagyjuk minden más, most már csak polipra koncentrálunk. Csak találok valahol még. 2 kell.
Lehet, hogy itt lennének ezekben. Kéne egy ilyen rák. Vagy itt fönn. Nem tudom, hol vannak ezek a szutykok. Ez a küldetés rész nem tetszik. Itt a boss, ez nem kell. Most. Hát én nem látom őket. Létezik egyáltalán még? Egy volt. Annyi. Egyel kimegyünk, aztán majd kettő kell. Mhm. 200 IQ volt ez. De ez nem a barna, mi? Ez a barnának szám? De ez a barna, oké. Nem barnának tűnt nekem. Ja, van egy olyan piros, oké. Jó. És bejövök még egyszer, és így... Egyből kapok 4-et is. 5-öt, bocs. What the fuck? Menjünk innen. Ennyi kellett. Most nem megyek tovább itt ezekkel. Csicska polip. Ezt egyszer pont kidobtam. Most is rémlik most már. Hú. Mindent is tudunk beletenni. Telepakoljuk. No, nem tudok többet beletenni. Studied a fair few mechanisms. That's all right. We're not in a hurry. All right, I'd better. I will. Make sure to... Syndrome. Huh? This thing. Did you fish it out of the sea? We sure did.
that Elen invented. Wow! That's incredible! When Elen fell ill, he couldn't I guess whoever ended up with it played it until it broke. Of course. Fixing's the only thing. It looks to have completely... Alright! We'll keep it up! Ó, Kolumbina. Meg remélet is van itt. Ó, itt van. Hey, Columbina! Are you at... You've done an amazing job with this place. There are so many fish I've never even seen before. Have you been to an aquarium before? No, though I saw a few fish tanks in Snezhnaya. But my eyes weren't truly open back then. So I never really appreciated things. It's beautiful. I never knew the underwater world was so vibrant and... Oh, look at that fish. Don't you think it looks just like Androne? And those two over there. One falling behind the other. They're like the two of you. Hey! You're right! Daddy, That busy-looking one over there reminds me of Lauma. And that one in the coral seems to be quietly observing everything. Just like Lady Nefer. Paimon gets the feeling you like matching all your friends' fish. Not exactly. I like my friends, so I naturally find myself thinking about them. Well, Paimon's really happy to hear you say that. I've made a lot of new friends lately. That makes sense. Anyway, we'll keep adding more fishies to the... You're going to put my friends in the aquarium? Of course not! I'm talking about fishy look-alike friends. Istenem. Oké. Abban a pillanatban kapom is itt a rewardot, a big rewardokat. Ó, vannak még itt questek bőven. Hoppá, 20 kell és meg lesz a fáradt skin, nice. Adom. Gyors menjünk ide. Ilyen változatosan játsszuk a játékot, egy kicsit ezt, kicsit azt, kicsit nem azt. De... újat még nem csináltam. Meg még a 10-éket meg kell csinálni. Kapnál elők! Holnap már lehet, egy kicsit játszom délelőtten tiért, mert... Izéket kellett csinálnom, még a szigetes dolgokat például. Azt is meg kell csinálnom, a traint. Szóval nem fogom streamelni szerintem. Igen, az kellett. Bár mondjuk én tudtam Battle Pass-eset használni egy ideig. Kiszedtem egyet, mondjuk pont meg lett utána az a sajátja is, mert... De kiszedtem egyet, úgyse tudtam, mire szedjek ki. Úgyhogy... tudtam, hogy... végül is... miért ne szedjem ki azt a weapont addig ideiglenesen, az nem volt rossz. De most így a sajátja azért sokat hozzádob meg, hát... Oh, what the fuck. Meg hát azért, na. Alapból. Más már jó is a build, meg fejlesztettem végre az izét is. A probability-ket is. Valameddig. Következő cél az, hogy felhúzzak mindenkit már 80-ra, legalábbis akik most jelenleg 70-esek. Aztán hogy Fadia is bepótolódik, meg mindenkit szép lassan. Szeretnék mindenkit kibildelgetni. Úgyhogy sok karakter jelenleg még.
Léci, kapjad még el azt. Nem fogja. Kap már el, kap már el! Ó, csicska szar, hát mennyit kell rádobni? Jó, ez egy szar, ez egy szar rész. Nem, egyébként nem annyira, de azért, na... Nem a ez a legrosszabb rész az egész eventből szerintem egyébként. Többet már nem tudok mondani szerintem itt. De talán megvan a... Oké. Let's go! Nice, adom. Jó ez a skin egyébként nagyon. Tizenkettő jó van. Jó ez a skin, ja. Ki még ezeket a questeket? Why that one? Look at the color of its tail. It's the most fashionable thing in the whole aquarium. The colors are a bit loud for my taste. I just wrapped up a scene, so I'm taking time out. What were you talking about just now? We were trying to decide which fish looks most like Chiori. You guys do that too? Oh, well, it was actually Columbina who mentioned it originally. It sounded like fun, and then before we knew it, we were doing it too. Oh, look. That one's just like you, Chevros. What do you mean? Never still, swimming laps around the tank. Just like... Is that how you see me? Jézusom, mennyi van? Wow. What about this one? I still feel like it's missing something. Alina, Farina, what are you guys up to? Director Farina and I are casting. What a wonderful way to put it. But the actors we're looking for just so happen to fish to me. Actors? Animal actors are hardly a rarity these days. We're looking to cast a charismatic little fish, but I feel like we've seen every fish in the whole aquarium. Should we try asking the Traveler and Paimon for help? I'm as happy you have so much faith in us, but when it comes to... Ooh, great idea. So you're saying we should be on the lookout for talent whenever we go swimming? Paimon doesn't seem... Then it's settled. I'll fill you in on the attitude we're looking for later. I guess this makes you talent scout. You've really picked up the showbiz vocab since you started... Mit akartam? Ja, még ott van mi quest, nem?
Na, igen. Jól ment. Sörre, az úgy kell. Don't you go hiding inside your diving helmet. We're your friends. You'll feel a lot better. I bumped into a real... A real piece of... Yeah. Because of this line of work, I often resort... So that's what's bothering you. Just now, while I... Oh, it's awful. Thanks. I love swim. When the under... I believe that... Wow, Remini. Én nagyon gyorsan. Sorry. I'm still a little shy. Nem, ez már fáradtság. 7 óra után már ennyi nincs időm, energiám az egészet végigolvasni. De beleolvasgatok egyébként. Aztán amennyit megértek, de... Ah. De egyébként az is tény, hogy azért Fereminet nem a kedvenc karaktereim egyike. Valamilyen szinten az is közrejátszik, hogy annyira nem figyelek, de ha lenne több erőm, akkor figyelnék akár. Nincsen izém. Egyébként jó kis event szerintem, hogy összességében nekem tetszik. Meg úgy jönnek belőle a rewardok. Már 60 visnél járok, úristen! Ez már elmegy 75-ig. Ez már erőt biztos. C6 erőt lesz. 2 tempulból egyébként. Nagyon jó. Nekem mindig garantált vagyok, én mindig garantált vagyok, Voldik itt, én mindig, úgyhogy... Itt nincs bukás, a sima eventes bannerem. Nem lesz bukás, nem lesz. Itt nincs bukás. Nem is kell terv. A terv az tényleg, hogy kiszedem garantáltan, aztán kiesik, aztán meg lesz. Ennyi. Nem kell ezt túl spirálni, túl variálni itt a dolgokat. Gyerünk, hajj meg. Azt még fejleszteni kell. Jaj, ez a boss! Oké. Akkor ezt ugye még hagyjuk. Anyu. Weapon most nem feltétlenül
attól függ mennyi visem lesz. Egyébként ezt karakter legyen meg. Egyébként. Nem olvastam, mit kell ezzel csinálni. Egyébként. Hát hogyne? Ki kell minden a contentet. Ja, izé? Na, ezt nézem, Egyiptom lőtte 11-esig, jó. 11-essel. Ezt a meccset, ez nem is érdekel, tudtam, hogy az lesz. Ja. Következő érdekel, úgyhogy éjfélig vagyok nagyjából. Na, azt már jobban szeretem. Aha, azt fogom majd nézni. Az kíváncsi vagyok valamennyire. Azért. Nem tudom, mi lesz még egyébként ma. Vagy hát ma, hajnalban, azt hiszem az nem érdekel. Ja, valami Svájc. Tököm tudja ki. Meg mi. De... A Kolumbia, ez volt, a Svájc ez volt, ugye? Igen, a Kolumbia Gána. Hát az annyira nem érdekel. A Svájc, Algér, Svájc volt. Azzal kevertem. Ja, de addig nem fog fönnmaradni. Sajnálni. Na hát fél négyig nem fog fönnmaradni ezért a meccsért. Valamelyikért volt, hogy nem hiszem, hogy fennmaradtam, inkább fölkeltem. Jó, az ott rajta elő van. Sámán geci. Istenem. Nem mennek haza. Egyébként nem ők a fő... Nem ők azok, akiknek főként szurkolok. Csak most már csak a harmadikok, 2 kiesett. Egyébként ötödikek voltak. Így a listámon, már úgyis nyertek VB-t, úgyhogy... Mennyi a picsába ez? Nice! GG! Szép. Ki kéne lassan menni innen? Annyi cuccam, be se fér. De ennyit ér. Ilyen sokat. Ez mennyi? Ezt be tudom valahogy nyomorgatni, nem mi?
Vagy? Mégis? Mégiscsak? Még egy izét be is tudok tenni ide. Valami kis szart. Jó, azt most nem nyitjuk, egy izé. Menjünk ki a picsába, nem érdekel. És tudod, nem tudom, mennyit kapunk, 100-at. Ügyet mondjuk a csajt ki. Ó! Bám. Nem tudom, nekem tetszik, nekem nincs itt. Nem tudom, itt ez most egy nem sok. Én elcsillezem itt a puzzle-lel egyébként. Tetszik ez a része ennek. Újját kellett volna kihoznom. Ok. Nem tudom, én szeretem ezt. Én szeretek az így ilyen mini, ezekben a puzzle-ekben gondolkodni. Ez jó volt, ez tetszett. Akkor hát egyben izé ingame időre gondolunk. Ez jó volt. Már annyira kockák vagyunk. Mindegy. Jó az, jó az. Itt van még mindig ez. De ennyire én nem lehetek. Egyébként de, nyilván. Ezt mutatja is itt a mellékelt ábra. Ilyet kellett kivinnem, ugye? Mindegy, most ebből kiviszünk mindenképpen. Ha jól emlékszem. Hát ez egy ilyen... Ez így jó. Na. Nehéz ülni. Na. Is. Meg a gravitáció is alapból húz lefele, úgyhogy... Ja, alapból a legfurább pozíciókban szoktam ülni itt a gép előtt. Nem tudom. Már mindig is így volt. Van, menjünk ki, nincs helyű. Ó, a lézert azt hozzuk el. Nem ezt?
Egyébként olyan az így annál érdekesebb púzok. Szóval nem tudod önnek így. Már voltak ilyesmi. Megemlítette, hogy what the fuck. Ez van. Ja nem, ez kell nekem, nem is az, jó, fogyi vagyok. Ja, egy kicsit igen, egyébként hasonlít rá. Sok donó. Na, van már összeállítás egyébként a meccsre, ezt most megnézem. Értékelem. Nem egyébként. Mert nyilván mi más. Of course. Of course. A másikat nyilván. Persze. Mintha annyira ismerném a zöld szigetek játékosait. Ezt úgy nézem most őket egyébként. Jó van. Fasza. Ezt tudom mondani, hogy fasza. Még kéne ilyen konténert nyitni. Meg megölni a poszt, meg ezt. Azt akarnám még upgrade-elni ezt a szutykot. Keresnem kéne olyat, amit tényleg kell. Miért mennek ezek felfelé? Hát bazd meg. Szépen, ez szép volt egyébként, ja. Na mindegy. Na, keressük meg azt a szart, ami kell nekem. Mi kell nekem? Nem tudom, mi kell nekem. Az jöhet. Mondjuk. Ja, az a halott. Okay, azt. De jelölges már be ezeket, csicska játék, nem érdekel. Na. Mi a fasz? Mi a pöcs, tényleg, ez így... Mik ezek a formát? Hú, de ezt nem, ezt kivesszük megint. Nyilván ennek így kell Oké, úgy. Jó lesz így. Az volt heal. Jaj. Ja, így akartam igazából ezt. Na, nekem mi is kell? Még egyszer. Az, ami az ott van fönn, nem érdekel az. Ez kell? Nem, ez rája.
Ez kell, ugye? Vagy nem? Már megint mit csillog itt? Á, ez kell nekem! Van még egy. Kék. A kék kell nekem. Oké. Okay. Mert még a questet akartam megcsinálni tényleg. Tényleg. Ugye ez nem tudom mi, de ezt akartam megkeresni. Aha. Ok. És ezt hova tegyem be? Így. Jó, megyünk. Ó, meg ezeket összeszedem ott. Ja, ezt nem. Oké. Okay. Hol a kijárat? Feljebb. Ott. Tízezer, ez igen. Micsoda pénzek egyébként, hatalmas pénzeket lehet már kaszálni. Mondjuk annál több pénzt is visznek el itt a fejlesztésekre. Bruh, nincs pénz, nincs pénz. Adjunk el olyanokat. Menjünk a szuvenír shopba. Hogy elvitte? Szeretem, vigyétek csak. De... Válasz, bemenj oda, ahol nincsen kirakva semmi, köcsög. Ott a tetetet ki, ahol vannak. Bruh! Idióta balfasz. Nyomorult kislány. Na, gyertek érte! Valaki ott, na. Egy jó tányérat. Ez pont neked kell. Illik hozzád. Na, Catherine, gyere, vidd el ezt a izét. Nem a kis csávak. Catherine a kalapot viszi el. Ekkora. Mennyi pénz. Hatalmas pénzek. Jézusom. Ez igen. Hatalmasat szakítottunk itt most. Na, 4-es lesz. 5-ös lesz. Az igen. Hazaértél, Szesi. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello. Na. Jó volt az út. Na. Öld meg ezt a szutykot. Az igen. Mi van? Jaj, van az. Ó.
Bazd meg, az így rám jött. Easy. Very big. Loot lesz, nagyon sok pénz jön, az igen. Minek az nem kell. Fölösleges. Drágám az élet. Na. Jó van. Hú. Kezdett nyom. Fáradt lenni 7 óra után. Hogyan állunk itt? Így. Így. Nem tudom, nem is érdekel. Hát kimegyek innen, aztán utána lehet, hogy most elmegyek. Aztán lehet, hogy tényleg be kéne fejezzük még majd hónap. Végül is azt is lehet egyébként, hogy valamennyi legmaradékabb kontentet azt, hogy vasárnap fejezem be. Végül is. Udolás előtt. Aha. Osúzni kéne, az igen. Hát nyomjad, ha így érzed, akkor nyomjad. Te tudod, hogy mit kellene neked még csinálnod. Nem tudom már berakni valahogy. Az nem ér annyit. Oké. A loot nekem tetszik egyébként, nem tudom. Nekem tetszik az event, az egész event. Jó, ez a horgászós minigame, vagy ez a halászós minigame része az a legkevésbé, nem azt mondom, hogy rossz. De láttam már jobbat is. Legalább nem kópos. Nem tudom, nekem tetszik egyébként így összességében. Már ezt kéne elkezdeni, nem? És ezt fogom használni a következőben, úgyis. Ja, basz, kéne ilyen fóka.
Jó, még menjünk egyet, halászunk egyet, egy kört. Ez jó lesz zárás. Nem tudom milyen küldik vannak ebből egyébként. Lehet, hogy nincs is most. Lehet, hogy nem kéne, nem? Mert nem tudom mit kell csinálni. Jó van, akkor nem. Akkor nem horgászunk most. Jó van. Oké. Én már fáradt vagyok, mint a... Ja. Szóval... Szerintem már ennyi. Már ennyi. Úgyhogy, ja. Holnap jövök. Amikor Szesi végez, de ilyen 2 és 4 között egyébként. Nem tudom Szesi mikor végez pontosabban. Lehet, hogy... Hát ja. Lehet, hogy korábban kéne jönni egyébként, inkább 2 és 3 között, mert ha belegondolok, még ezt befejezni, nem még felfedezni. Azt azért sok cucc. Ja, mindegy. Mert meglátjuk. Úgyhogy, ja. Vasárnap pedig pool. Továbbra is. Úgyhogy jó szakát kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet. Egy raid erejéig. Még. Átmegyünk. Mi az?